Na. Üdvözlet a VOD nézőknek. És amíg nem indulunk el rendesen, mert még nem jöttek meg a fiúk, addig egy picit körbenézünk itt a bázison, illetve a bazározást megcsináltam, hogy nehogy Attilának unalmas legyen. Viszont van itt egy csomó cuccunk, amit le akarok tenni. Egy csomó ilyen legendás fegyvert összeszedtünk, és ezeket szépen kipakoljuk. Most nem kezdek el benne böngészni, hogy melyik lenne jó. De mondjuk ez éppen nem lenne rossz, hogyha vinnénk magunkkal, de maradunk azoknál, amik nálunk vannak eleve, és már el vannak nevezve. Így. Szóval ővelük megyünk. És vannak még itt szintén olyan ruhák, amik nincsenek rajtunk. Mondjuk ezen gondolkodom, ezen az Akádia pajzsán, amit ugye az új helyszínről hoztunk el a múltkor. Lehet, hogy ezt föl kéne venni, csak azt nem tudom, hogy mit vesz le rólunk ilyenkor. Nem ezt akartam. Na mindegy, ezeket az biztos, hogy átpakoljuk. Ezt nem tudjuk. Ez az ezüstleples hülyeséget, ezt még egyszer meg kéne csinálni, mert valami küldetéshez való, és nem engedi lerakni. De rányomok, akkor azt mondja, hogy ezeket nem tudom letenni. Mozgás sebességét 10%-kal. Na mindegy, nem veszük le azt, ami a fejünkön van, mert az egy jó kis kályhacsöves megoldás. Amit a múltkor kaptunk az atomcsávótól, az atomfőnöktől. Úgyhogy ezt most nem rakjuk le. Ez az a Inquisitor csukja. Minél nagyobb sugárzásunk van, annál nagyobb az intelligenciánk. Jó, és akkor szerintem más nagyon nincs nálam. Hát itt vannak ilyen hülyeségek, amiket... nem tudom, ezeket majd lehet, hogy el kéne pattintani. Ó, ezt viszont lerakjuk. Jó. Már nem tudtam mit venni, mert annyi cuccom volt, hogy kifogyasztottam az összes létező kalmárt a pénzéből, és akkor vettem ilyen csavarszálit meg ilyeneket is. Ez itt valami új hölgy, ezt nem tudom kicsoda, de folyamatosan hozzánk beszél, de most ezzel nem foglalkozunk. Ja igen, a felszerelést akartam még, nem a lámpát, hanem ezt. Azt mondja, hogy... Aha! Szia kecsketejcsi, Isten hozott. Ez még nem a ígért kártyás stream lesz, jó? Ne haragudj, de még nem jutottam el odáig, hogy beszerezzem, meg kipróbáljam. De ami késik, az nem múlik, jó? Úgyhogy beígértem, úgyhogy lesz. Szerintem itt a karácsonyi ünnepek alatt majd csinálunk egy ilyen nagyon lightos, csillezős, telihasas streamet, és akkor majd akkor. Azt mondja, hogy fölvesszük ezt az Akádia pajzsát, és mit vesz le? Ezt vette le. Azt mondja, hogy 44, 44 és 544-et ér, ő pedig
Az a bajom a mozgékonysággal, meg az intelligenciával, hogy szerintem fullon vagyunk. De nem akarok hülyeséget mondani. Tehát mozgékonyság és intelligencia, igaz? Igen. Fullon vagyunk. Ez nem nagyon tud hozzáadni semmit. Úgyhogy szerintem visszavesszük ezt. Ezzel szerintem jobban járunk, és akkor ezt le is tudom tenni. És akkor ezt lepattintjuk. Mégiscsak. Azt mondja, hogy jó, és akkor minden rajtunk van. Király. Fölpattintjuk a harci páncélunkat. Most fúra van töltve, minden teljesen készen van, úgyhogy indulásra készen vagyunk. Még annyi, hogy azért megmutatnám nektek, hogy a múltkorihoz képest kicsit kénytelen voltam kibővíteni. Jó, hát statikailag nem a megfelelőbb. Nem biztos, hogy átmenne az építésznek az ellenőrnek a vizsgáján, de hát na. Szóval itt meg kellett egy kicsit növelnem ezt a fenti részt, mert nem akartam lebontani az egészet. És kénytelen voltam hozzátenni még néhány cuccot, mert szereztem egy 3-4 darab erőpáncélt még. Igaz, hogy a legtöbb az ilyen kopasz volt, de úgy gondoltam, hogy tudjuk normálisan elhelyezni. Ez most nagyon ügyes volt, mert leugrottam. Ja igen, azért mert kívülről láttam magamat, és ez most már zavar. Elszoktam attól, hogy kívülről nézzem. És azért voltam ilyen béna. Fogjuk rá, hogy ezért voltam ilyen béna. Ja tényleg vannak még újságjaink, azt is szereztem. Na nézzük. Azt mondja, hogy... Sőt, még szerintem van nálam figura is talán. Na de majd mindjárt. Csak tudnám, hogy mi volt a neve. A nevekkel mindig bajba vagyok. Valahol pedig biztos, hogy legalább 2-nek lennie kell. Na, itt van az egyik szerintem. Ez az. És még 1-nek biztos, hogy lennie kell. Hanem 2-nek. Ez az. Ugye? Mondtam én. Nézd már, 4, 5. Mennyi van? Ahhoz képest, hogy 3-ra emlékeztem. Totális hack, minden amit akarsz. Tessék, szabad se lehet senkinek. Jó, hogy 3-ra emlékeztem és volt vagy 10. De mindegy. Ezen most ne akadjunk föl. Na, tele is raktam, nézd meg. Azért ez már valami. És akkor talán, mintha lenne ez is. De ebben nem vagyok biztos. Kezdjünk alulról, hát hogyha ott lesz. És aztán utána pattanunk a küldetésekbe. Hát, hogy ezeket a kis figurákat nem talán lenne egy ilyen sárga fejű is. Aztán lehet, hogy erre rosszul emlékszem. Igen. Igen. Erre már rosszul emlékszem.
Pedig egy mintha lett volna. Ezt lehet le is raktam. Rögtön. És azért nem emlékszem rá. Ja. Na jó, pattanjunk. Azt mondja, hogy erre biztos emlékeztek, ott van ez a piacszerű cucc, de itt igazából olyan nagy újdonság nincsen. Viszont amit mindenképp meg akartam nektek mutatni, amíg el nem indulunk, az itt lesz. A gyémántvárosi piacon. Ezt mindenképp meg akarom mutatni. Nem bazározni fogunk, nem kell megijedni. Bár lehet, hogy ezt a sok szírszart azt eladhatnánk, ami még nálam van kaja a kajás részbe. Gyorsan, amíg Attila nem ér ide. Ezt lehet, hogy meg kéne pattintani. Mert el vagyunk ilyen hülyeségekkel. Arra már nem volt időm az előbb, hogy mindent eladjak. Na, itt a gyógyszerek között van itt egy csomó hülyeség, ami nem kell. Ugyanis annyi injekciónk van, hogy teljesen fölösleges az összes többi szütyök nálunk, ezt megtartjuk. De ilyen sörök, meg ilyen hülyeségek nem kellnek, meg alkalkaromhús, meg ilyen marság. Ez se kell. Rohadt nehezek egyébként. A vizésekkel. Semmiféle drogot nem használunk, mert fölösleges. Bár van nálam egy cucc, amivel elvileg ki tudok gyógyulni az összes függőségből azonnal. De teljesen fölösleges. Nem használom ezeket a lassító, meg ilyen baromságokat. Nincs rá szükség. Ugyanis most már jó ideje nem nagyon találkoztunk olyannal, ami le tudott volna győzni minket, úgyhogy ezt a sok hülyeséget ezt mind eladjuk. Na, a Radix radövén marad, ez nem kell. Ez se kell. Rágógomb se kell, répa se. Ez se. Na, Steampack van 110 darab nálunk, meg még itt a bázison még szerintem legalább van vagy 150 vagy 200, úgyhogy az bőven jó lesz nekünk. Hopp, ezt nem akarom eladni, azért a tisztított vizet megtartjuk biztonság kedvéért. Ez mi a túró? Tengeri élőnyek kevésbé akarnak megtámadni. Hadd támadjanak. Jó. A vértasakot is meghagyjuk, viszki nem kell. Ez a hülyeség nem kell. Lenyomtam egy pár medvét is az előbb, úgyhogy az se kell. Álcainas nem kell, mert alapból álcázva vagyunk, hogyha lopakodunk, úgyhogy teljesen fölösleges. És akkor Arturo. Mi aludtam az előbb 14 órát, ez már egy másik nap. És nem töltötte őt föl. Ez mekkora hülyeség. Ezt még előbb is megnézhettem volna. És más nincs is nála. Hát ez marha jó. Jó. És semmilyen nincs, ami jó lenne nekünk. Jó, letoljom, nem érdekel, elfogadom az üzletet, így is van 93 000-ünk, úgyhogy nem érdekel. Nem akarok izével szaladgálni, teleputtonja. Na! Ide nézzetek! Csak úgy mondom nektek, hazai bázis, kérem szépen. Hazai bázis. Szóval már megint shoppingolunk? Nagyon megérkeztél? Szavasz! Pedig pont gyorsan akartam, mielőtt megérkezel, mert maradt nálam egy kis
maradványérték, és akkor nem jössz meg, addig ezt elpattintom. Mert egyébként minden mást már szépen eladtam, meg beszedtem a lóvét érte. Na, és akkor nézd meg! Vagy nézzétek meg, bocsánat. Szóval ez itt az új helyünk. Van egy új bázisunk, ezt vettem. Kemény forintokért vettem ezt a bázist. De már hogy kitől, azt meg nem mondom. Valamelyik küldetésbe sikerült megvenni a múltkor. Úgyhogy van egy lakásunk a Gyémánt városban. Csak mondom. Na jó, és akkor annyi volt a shoppingolás. Húzzunk innen a fenébe. Felfedezve hazai bázis. Hát a múltkor már benne voltam, meg kiszedtem belőle minden szart, azt most fedezte föl. Ez hülye. Na jó. Akkor most az első feladatunk az lesz. Ezt a hülyeséget leszedem. Ez egyébként egy bug. Ezt a szerencsétlen összetört szívet egyszerűen nem lehet megcsinálni. Körülbelül 12-szer írtottam ki mindent, és mindig itt hagyja. Nem csinálja azt, hogy készen vagyunk vele. Ez a másik. Igen. Ez a másik oldalon van, a szigeten, ugye? És akkor ezt fogjuk majd megcsinálni. De előtte el akarok menni ide. Mindjárt megmutatom hova. Azt mondja, itt van valahol egy ilyen kifli alakú sziget. Aha, ez az. És akkor itt van ez a Reef kikötő, vagy mi a túró. Ide akarok elmenni. Mert meg akarom nézni ezt a léghajót, ezt a múltkor kihagytuk. Megérkezett a léghajó, de nem néztük meg. És soha túl zavar, hogy nem néztük meg. Úgyhogy most megnézzük. Ezek kik? Van, napot kívánok! Fosztogató söpredék. Az jó. Jaj, tudom, mit nem csináltam meg. A fegyverekbe ezt hozzá kéne rendelni valahova, ahol nincsen semmi. Például ide. Jó, szívecske, mindenhol van szívecske. Király! Jó, és akkor van ez a... Melyik az a csúnya végű fegyver? Mi a neve neki? Felvigyázó őr. Nem, a radi, az kell nekem. Ez az. Na gyertek! Rendezzük le gyorsan. Na, kezdj csokolom. Ahó! Egy fejlövéshez mit szólsz? Bocsánat. Elnézést kívánok. Még egy fejlövés. Hopszi. Ne haragudjon, kedves uram. És egy harmadik fejlődés. Ez nagyon király. Nem haltál meg? Hát ez hogy nem haltál meg? Ez pofont érdemel. Mi az, hogy nem haltál meg? Nézd meg. Ez összemlően. Képzelnek ezek. Na. Ez a testvériség az agyamra megy. Mindig oda jönnek és elkezdenek írtani ész nélkül. Nem tudok írtani. Mert oda jönnek és belapuskodnak. Azért ennyi lootot fogunk csinálni, hogy legalább összeszedjük a lőszert meg a kupakot, jó? Azt gondolom azért belefér. Ennyit talán ki lehet bírni. Főleg ha egyből megtalálom a hullákat. Amire azért
biztos, hogy mindig elég idő lesz. Jó, itt nem lootolunk. Na, hova lövöldözöl? Kit látsz még? Láttok még valakit? És nem azért mondom, de hol a léghajó? Nem jó helyre jöttem? Itt kell lenni a léghajóban. Van benne a léghajó. Na mutasd magad, hol van a léghajó? Ott a Hoppá! Barátainkat szétlőtték, de nem kicsit. Az igen. Ott rendet kell majd tennünk. Biztos van valaki, aki... Vagy csak hülye volt, azt neki ment a hídnak. Hát azt is kinézem belőlük, mondjuk. Na jó, mindegy. Hát az csak a roncség. Oké, hát akkor ennyi. Ott viszont van egy ilyen szerencsétlen. Azt mindenképp meg kell kóstolni. Na, találd már el. Ezt nem hiszem el. Nem mászik ki. Pedig eltaláltam. Ez fölötte kéne? Pedig eltalálom, látjátok? Szépen megy le az élete. Az ott robbanós? Nem. Aha, robbanós. Jó. Ez? Persze, egy atombomba fölrobbant mellett, az semmi. Ez mekkora hülyeség. Nem, pedig nem. Na jó. Menjünk a léghajóhoz. Gyerünk. Ufakcella steampack. Acél Testvériség holocédula. Azt azért elvesszük. Nem sok maradt a helikopter robbanás után belőlük. Na. Mi van itt, kérem szépen? Jó, itt vagytok. Ja, ez jó. Nem ezt. A fejedet. Az. Már innen ne találjalak el. Milyen harcot szeretnék? Hopszi. Kicsit szétesett a csávó. Aha. Elvisz. Csak a fejedet is. Elvisz. Ott is van. Oké, hol vagytok még? Ott vagy bent? Hol? Jó, nem messziről próbálkozunk. Ez egy legendás választogató. Mondjuk van a bulkánját, ötében bulkálni. Ez ki? Hogy itt vagy? Honnan hallottad ezt a ügyő cuccot? Azt fogad lépedre. Na, hol vagy? Itt is van valaki. Nagyon szépet fogsz esni. Hát én mondtam. Egy jós veszettel bennem. Oké, megvan a legendás is. Na gyere csak. Nézzük, milyen legendás cucc van nálad. De valami fogpiszkáló, akkor baromi ideges leszek.
Szerencsés harci páncélbalkar. Plusz 2 szerencse. Hát a baj, fullon van a szerencsénk. Na mindegy, azért elrakjuk. Jó, többi az hülyeség. Itt van még valami ebbe. Ügyelek, köszi, azt tartsd meg. Ez az. Na hol vagy? Hol vagy, Béla? Ahó. Minden jön pedig valahonnan a lövés. Na mutasd csak meg, hol jön. Hát ez marra jó, nem mutatja. Tupak, lőszer. Az nem kell. Tupak, lőszer. Oké. Visszahúzódott. Akkor bemegyünk ide a cuccért. Oké. Tupak. Az a medes hülyeség nem kell. Mi a helyzet, Attila? Küldetés közben vagy? Vagy már végeztél? Itt vagy bent? Mondjad! Na, elég volt a ökölvívásból. Hülyeségnek is van határa. Na jó, ez mi a túró? Ez nem működik. Az se érdekel. Jó. A tekés cuccok nem érdekelnek. Jó, rendben. Na most ez nagyon okos, meg nagyon szép, de még mindig a léghajóhoz akarunk menni, ami a túróban van a léghajó már megvan. Valahol itt lesz. Lehet beleakadni egy székbe. Akkor rajtam van egy 2 mázsás harci páncél. Mondd már meg, hogy a francba lehet megakadni egy székben. Borzasztó. Na robban föl? Azért. Ott van valami piros, azt szerintetek micsoda? Na, megint itt van valaki? Nem értem ezeket, most ide jön hozzám egy pálcával. Az ott egy karavános, az nem érdekel. Aztán bántjuk. Itt van valami. Az valami szigetszerű lesz. Aha. Jó, sejtem mi az, de azt most mi? Azt láttad, a teleportált? Az igen. Aha. Megtámadta a karavános csávót. A Millerulk vadász. Gyere közelebb, bárki. Ne köpködjél, hát milyen ember vagy te? Köpködsz. Hova tűnt a jó neveltség ebből a világból? Na most komolyan. Szeretem ezt a sisakot, amióta így bepirosozza a leendő áldozatokat. Könnyebben észreveszem őket. Már csak a hullákat kéne beszíneznie mondjuk kékkel. Az milyen király lenne. Akkor nem kéne észbe tartani, hogy hol nyírtam ki őket. Nem simán meg lehetne találni. Na jó. Azt mondja, hogy na most már célegyenesbe vagyunk.
Ezzel van itt fosztogató tanyait, vagy mi a túró? Van itt valaki? Haló? Hello, elektorkalandor. Van itt valami? Ja, meg se kérdeztem, fiúk, hogy jók a hangok? Már rendesen be van állítva? Vagy csak úgy beszélek a levegőből, azt nem is hallotok semmi. Bár nekem azt mutatja, hogy van. De hát ez... üres a faláda. Hát ez nagyon szomorú. Ja, meg ez az a versenypálya. Aha. Hát ezt már kilútoltuk egy párszor. Akkor úgy látszik, hogy a legutolsó óta még nem telt el annyi idő, hogy újra fölnyomják. Na, itt viszont nem voltunk még sose. Amióta beállt a léghajó. Úgyhogy ez egy teljesen új rész, fogalmam sincs, hogy mi lesz, hogy mi vár ránk, úgyhogy csinálunk is egy mentést. Meglátjuk. Szeretek éjszaka menni vele. Ami nem úgy, hogy én játszok éjszaka, hanem hogy a játék van éjszaka. Mert akkor ez a pirosas cucc, ez sokkal jobban érvényesül. Például ott is mutatja rögtön. Szerintem ezek barátok, úgyhogy lehet, hogy nem kéne őket azonnal szétlőni. De majd mindjárt kiderül. Szerintem ez a testvériség lesz. Ha minden igaz. Igen, mert már biztos elkezdtek volna lőni rá. Valamit kívánok! Csillagpaladin. Salisbury steak a tiéd. Tőlem azt csinálsz, amit akarsz a steakedből. Oda, hogy a francba tudok fölmenni, azt mondjátok meg nekem. Can you believe synths are replacing humans with exact duplicates? Makes me sick. Hát, kislány, igen, ezt el tudom képzelni, igen. Mert hogy pont ez emiatt vagyunk küldetésben a másik szigeten. Úgyhogy el tudom képzelni. Kicsit meglopjuk ezeket a testvériségeket. Hát barátom, és nem azért mondom, de ennél jobban nem tudok felszerelkezni. Tehát jelen pillanatomban ez a max, amit föl lehet szerelkezni. De köszönöm szépen a figyelmeztetést. Már igyekszem észben tartani. Fogadjuk, hogy nem tudok fölmenni oda. Ez kéne valami küldetés, amivel föl tudok menni. Acél árnyék, jelents Dance Paladinnak. Jó, akkor menjünk először, ezt csináljuk meg. Hát, hogyha... Pedig föl lehet fedezni, azt tuti, mert itt mutatja üresen. Van itt valami gép, ami fölvisz. Hogy a túróba tudok én oda feljutni. Lenne valami lift? Mi ez a köd itt alatt? Ezen belül lenne valami? Aha. Próbálok úgy leugrani, hogy ne robbanjunk, amikor leérünk. Ez a torony. Van ebben valami? Járatszerűség? Van a francokat, azért kár bejönni. Mondjál már valamit. Jó képű. Beszóltál? Ez most komolyan beszólt nekem. Ha-ho! Most mondjad, nem értettem rendesen, amit mondtál.
I'd take every feral, mutie, and synth and shoot them into space. Az jó. Oké. Tőlem nyugodtan szétlőheted a szintjeidet. Minden már kilútoltunk, aha. Francba. Az már vagy 3 héttel ezelőtt volt, de még mindig emlékszik rá sajnos. Na jó. Nem tudunk feljutni. Akárhogy nézem. Innen nem tudunk feljutni. Lehet, hogy beszélnem kell ezzel a paladinnal. És csak utána tudok fölmenni. Na jó, menjünk akkor. Hol mutatja a térképen, nézzük meg. Ja, el kell menni Cambridge-be. Hát azt nem gyalog fogjuk csinálni. Jó. Elmegyünk Cambridge-be. Ez nem a paladin. Csak ugyanolyan ezért van. Ugyanolyan páncélja volt. Még az a paladinnak nincsen sakja, azt hiszem. Aha, itt van. Az. Nagyon jó. Úgy néz ki, mint egy orosz űrhajós. A sisak nélkül. We call our ship the Prydwen. She's loaded with enough troops and supplies to mount a major offensive. If she's here, Elder Maxon's here. Kicsit hangosítok rajta magamnak. Maxon bölcs. Maxon is the commander of this division of the Brotherhood of Steel. He's the model of what every Brotherhood soldier hopes to become. If we're going to war, I can promise you that he'll be leading the charge. That being said, you're about to get to know the Prydwen up close and personal. I've received orders that we're both to report to her immediately. Follow me up to the roof of the police station. We're going for a little ride. Wow! Vertibird-be be tudunk szállni. Hát ez király. Egyszer már próbáltam beszállni. Nem lehetett. Kiestem belőle. Tehát igazából beálltam a közepébe, úgyhogy a derekamnál volt az alja. Így beleálltam. Most megnyomtam, hogy nyissa ki, nem? Szórakozik velem. Nem laggolunk? Nem laggolunk. Hát ez király. Vaj se hiszem. Nyolc óra? Jó van. 40 perce megyünk, jó van. Maksa. Hát ha bírom szuflával, akkor azért 11-ig biztos szeretném. Majd meglátjuk, hogy lesz belőle. Ha csak el nem fáradok hirtelen. Ez a fekete képernyőzés, ez a halálom. Töltsön már be. No. Az igen. A sugárban nem biztos, hogy bele kéne állni, nem? Hát ez király.
Ezt nem nagyon értem, hogy annak mi értelme van, hogy rácélzok és nem látok semmit. Tehát így legalább látom a célkeresztet. Ide kell majd jönnünk, ez a CIT. CIT. Ide fogunk jönni majd mindjárt a küldetés miatt. Bár van egy tippem, hogy valahol itt lesz egy másik épületben, valahol itt az a csávó, ebbe a zöldbe szerintem. Akitől el kell szednünk azt a ilyen pattintós cuccot. Ti láttok valakit? Én nem. Az a baj, hogy végig gyalog mentem végig. Délután. Mindenkit kiírtottam. Nem nagyon lesz, akit írtsunk. Na még itt van ez a másik, ez a hajó. Az, amit még meg akartam nézni. Most akkor az idehoz minket ehhez a hajóhoz. Ez miért lő rám? Ezek valami kalózak, vagy mi a túró? Akkor ezt is le kell nyomnunk. Én azt hittem, hogy az a hajó velünk van. Á, itt jön. Itt lesz a léghajó. Ez az én semmilyen ellenséget nem látok, most nem azért mondom. Túl jól sikerült a délutáni vadászat. Egy francos millerúkot látnék legalább. Az sincs. Az, ami ott benne maradt a földbe, azt nem látjuk innen. Ezt még nem írtottuk ki. Nincs itt semmi. Ott azt esetleg. Hopszi. Kocsika. Vegyél részt az eligazításon. Hát tegye fene. És hogy tudok innen kiszállni? Avval. Király. Permission to come aboard, sir? És mi vagyok Welcome kívül. back, Paladin. Allow me to be the first to congratulate you on Just the successful mission. And is this our new recruit? Yes, sir. I feel promoted him to initiate, and I'd like to sponsor his entry into our rankings personally. Yes, we've read your reports. You'll be pleased to know that Elder Maxon's approved your request and placed the recruit in your charge. Thank you, sir. And my current orders? You are to remain on the Pridman and await further instructions. Very good, sir. Ad Victoriam, Captain. Ad Victoriam. Excuse me, Captain Kells? So, you're the one Paladin Dance has taken under his wing. You don't look much like a soldier to me. Hát nem is. Már And what's a soldier supposed to look like? A soldier is supposed to be an efficient killing machine, not a relic from the past playing catch-up with the rest of the world. If Dance hadn't stepped in and vouched for you, we wouldn't even be having this conversation. Accepting outsiders like yourself has proven disastrous in the past. egyre biztosabb, hogy talpon fogom vágni ezt a csávót. He seems to think you'll make a fine addition to the Brotherhood. You might expect an endorsement like Király that to repült. grant Oh, you a great köszönöm deal of szépen. latitude. Nem az enyém sajnos. But let me make one thing clear. The Brotherhood of Steel has traveled to the Commonwealth with a specific goal in mind. As the captain of this vessel, I won't allow anyone to jeopardize our mission, no matter how valuable they think they are. Understood? Na, figyelj ide, aranypofa. What exactly is your mission here? I'm not at liberty to say. Elder Maxon will be addressing the crew shortly.
and I'm certain all of your questions will be answered. Now, was there anything else? Or was everything I said understood? Na. Megnézzük ezt a... Not even a hint. Come on. I deserve it. Look, all I can tell you is that we're here directly in response to the data that Dance's recon team provided us. Beyond that, you'll just have to wait until Elder Maxon addresses the crew. Now dispense with the questions. It's time to get to work. Understood? That's all for now, soldier. Your orders are to proceed to the command deck for the address. After which, Elder Maxon wishes to have a word with you. If you have any questions, ask me now. Tarkon fogom vágni. You're dismissed. What are my orders? Your orders are to proceed to Elder Maxon's address, after which he wishes to speak with you. Anything else? I don't have any questions. Then I suggest you head over to the command deck immediately. Na most csinálunk egy gyors mentést és tarkon vágom. Ezt figyeld. Opszi. Bocsika, nem akartalak bántani. Csak nagyon tenyérbe mászol a pofád. Na menjünk. Azért eltesszük a fegyvert, mielőtt fenyegetésnek hiszik. Aha. Brothers and sisters, the road behind has been long and fraught with difficulty. Each and every one of you has surpassed my expectations by rapidly facilitating our arrival in the Commonwealth. You have accomplished this amazing feat without Ez a Maxon bölcs. or direction. And most Bölcs impressive, Maxon. without question. Now that the ship is in position, it is time to reveal our purpose. And beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface. They are experimenting with dangerous technologies that could prove to be the world's undoing for the second time in recent history. The Institute scientists have created a weapon that transcends the destructive nature of the atom bomb. They call their creation the Synth. A robotic abomination of technology that is free-thinking and masquerades as a human being. This notion Sáv az, hogy többet tud a that a szintekről, machine mint could be én. granted free will is not only offensive, but horribly dangerous. And like the atom, Mármint, hogy mi. if it isn't harnessed properly, it has the potential of rendering us extinct as a species. I am not prepared to allow the Institute to continue this line of experimentation. Therefore, the Institute and their synths are considered enemies of the Brotherhood of Steel, and should be dealt with swiftly and mercilessly. This Hát, campaign will be costly, néhány and many kivétellel, lives de will be egyetértek. lost. Na azért van egy-két But in the kivétel, end, amit... we will be saving Ahogy? humankind from its worst enemy. Itself. Ad Victoriam! Ad Victoriam! Ad Victoriam! I care about them, you know. The people of the Commonwealth. I can see that. They're playing with fire and we need to save them. Exactly. I just hope we're here in time. I refuse to allow the mistakes of the past to be repeated. És Sáv úgy nézel ki, mint hogyha én vágtalak volna szájon. What do you want from me? I want you to start taking responsibility for this planet. To start making a difference. And from what I've read in Paladin Dance's reports, you've already begun that journey. Seeing as he's one of my most respected field officers, you couldn't get a better recommendation. Therefore, from this moment forward, I'm granting you the rank of knight. Lovagi rangot adsz, meg te király, baszki. We're granting you a suit of power armor to protect you on the field of battle. Wear it with pride. Állj. Most nem látja a csávó, hogy előpáncél van rajtam? I'll do my best to live up to it. I'm certain that you will. In any event, once you're finished becoming familiar with the Pridwin and my staff, report to the flight deck for your new orders. Welcome aboard the Pridwin, soldier. Make us proud. Looks like we have a thruster imbalance. Tweaking pitch.
föl tudnék pakolni, de ezt most nem most fogok lootolni. Azért a steam packet, ezeket elvesszük. Meg a lőszert. Radaway, az jó. Kenyérpirító, hát az rohadtul szükség van rá. Az lőszeres ládába, kenyérpirítóra. Automakna, köszi. Játékrakéta, ezt a marhaságot. Jó, azok nem kellenek. Ez mi a túró? Ezt kéne kinyitni. Ezt nem lehet kinyitni, hát ez mekkora szemétség már. Ebben minden lehetne. Nézzük, itt vagytok itt. Menj már után volna, tarkóhajítal. Hát ez zsír. Nem teljesen fogom agyilag, hogy miért van rajta hajó kormánykerék. De hát végül is ki vagyok én, hogy megkérdőjelezzem. És ez elég egy marhaságnak hallatszik, hogy látszik. Na menjünk Paladinhoz. Hol a franc van a Paladin? Egyel följebb. Így lehet kimenni. Szépen lőd le. Na, az a pofon elég volt neki. Status report. Green across the board, sir. Nothing new. Good. Carry on. Na. A túróba vagy? Főfedélzet. Na, elindj az útból. Dr. Ingram said she needed this suit tested yesterday. Yeah, I get it. Just what if I miss? Beszarás, hogy ez belül van? Firing. Ez mit csinál? Everything holding together? Trust me, you'd know. Good. Firing. Oda néz. Everything looks nominal, and you didn't Ez scuttle meg the nyomja a ship. fekvőket. Sure. Ez már valami. Congratulations on the promotion, Knight. Fúziós mag, öcsém. Hát itt sajnos egy kis lootolást csinálunk. Ilyen finomságokat nem hagyunk itt. Na. Na szóval, hogy ez belül van? De baromi jó. De hát ez hogy lehet? És nem azért mondom, de ugye most vagy hidrogén, vagy héliumnak kéne lennie benne, hogy fönnmaradjon, nem? Hát oxigén nem lehet. Mert hogy akkor nem repülne. Nem merek ugrálni, mert ugye robban, amikor leérkezek. És akkor valószínűleg megtámadnának azonnal. Mint ahogy már megtörtént egy párszor. Jó, majd mindjárt belenyomok 2-t a te fejedbe, csak nyugodjál le. Ne aggódjál. Mindenki fekvő támaszozik. Hol van a Paladin? Most hülye vagyok? Vagy még lejjebb lenne? Nem. Egyen lejjebb van. A túróba vagy. Újócskázzál már itt. Mi a franc? Itt kéne lenni. Ne szórakozzál már.
És ti is látjátok, hogy én vagyok a hülye egyedül? Erre is volt már példa. Most meg följebb van egyel? Ezt nem hiszem el, baszki. Most jöttem le. Hogy lehet följebb egyel? Ebben van benne, ebbe a szobaszerűségbe. És oda hogy lehet bejutni? Hogy itt ül. Ó, a szemed. Ugorjunk ki egyszer a We've helyéről. got a lot of work ahead of us, brother. There you are. How did it go with Elder Max? Mondjuk a ide fordulnál sokat segítene. Köszönöm szépen. Maxon seems so young compared to everyone else. You're okay with that? Don't let his age fool you. Maxon's a brilliant tactician, a formidable warrior, and possesses an idealistic vision for the future of the Brotherhood. I'd follow him anywhere, without question. Hát, Why én are csak you so rákérdezek. confident in his abilities? A decade ago, the Brotherhood had almost gone completely astray. The Elder before Maxon sent us down a path that was leading nowhere. He was more concerned about charity than the preservation of technology. But when Ez a Maxon bölcs, ez valami rang he lehet. single-handedly reprioritized the Brotherhood from the Úgy, mint a ground lovag. up and put Meg us ez a back paladin, on the vagy mi a path to túró. glory. This ship and its crew are a testament to his leadership. I was Na jó. very impressed with him. He seems to know what's best for everyone. Exactly. Without his determination, we'd be lost. I just hope you appreciate how much of a chance I'm taking bringing you into the fold this quickly. T60-as van Not to put rajta. too fine a point on it, but if you screw up, Menjünk az a we go X01-es. down together. Jó I van. won't let you down, Dance. I promise. Good. Now, I know you're eager to hop into a suit of power armor and take the fight to the Institute. Ezek hülyék. Ez komolyan onnan, hogy meg In vannak order to be an vakulva. effective part of the team, Hogy you ugorjak need to bele learn még your egy way around the erőpáncélba? ship Magyarázd and get már to know el. its crew. Since I've been officially assigned to you as your sponsor, I'd recommend taking me along with you. Sounds good. Let's go. Outstanding. Na, megint lesz egy követőm, pedig már megszoktam, hogy egyedül vagyok. The only home I know. Have you ever fired a minigun? Chews through barrels like paper. Ez a minigun az egy szar. Na jó. Jézus Mária. Kötelesség útja. Awaiting your command. Hogy te vagy a főnököm, azt én parancsolgatom neked, de nagyon kicsit paradoxon van egy pici ebbe. Úgy érzem. Na mindegy. Itt van valaki. If Elder Maxon ordered me to follow him to the Hogy így az útból. I'd be the first one to kick him open. Ah, good. You're finally here. Just set the books down anywhere. I'll get to them as soon as I can. Hát hátulról azt hittem, hogy nő vagy. De hát. What are you doing with all these books? I suppose I could stop working for a moment to address your question. Which books contain pertinent information? Technical volumes, repair manuals, design philosophies, medical research. Anything that enhances the Brotherhood's knowledge. That's why I consider everything else a waste of paper. Makes sense to get rid of the trash. Well, I'm pleased you agree. Since it's obvious that you aren't who I was expecting, would you mind telling me why you're here? Hát. Maxon wanted me to meet the crew, so you were next on my list. Ah, yes. You must be the new recruit described in Paladin Dance's report. Under normal circumstances, I'd provide you with a proper orientation of my department. However, I'm woefully behind setting up research patrols and getting bombarded with requests for technical documentation. Unfortunately, I'm lacking the personnel needed to get the job done. What type of technical documentation are you looking for? The Brotherhood is primarily interested in collecting information that might assist us with our current mission. Medical records, science journals, weapon schematics. If it contains any type of useful data, we need to get our hands on it. Maybe I can lend you a hand. That would be splendid.
As you patrol the Commonwealth, keep your eyes open for blueprints, memos, manuals, books, charts, anything containing useful technical data. I'm authorized to pay you for each bundle of documents that you recover. No, And if you wish to be assigned to gyűjtögetést tudsz. a research patrol, I have plenty of them waiting to be filled. In any event, it was a pleasure to meet you, Knight. Oké. Jó, na. Hol a többi? Ez meg mi volt? Ráléptem macskára? Jó, ott van. Azt mondja, hogy itt Glad van you ez a finally nagyon jó stopped by, képviselő. soldier. Are you ready for your medical exam? Milyen orvosi vizsgálatot akarsz te? I feel fine. There's nothing to be alarmed about. I just have a few simple questions about your medical history. It's my responsibility to make sure that you don't bring anything up here that could pose a threat to the crew. I'm going to ask you a series of medical-related questions, and I'd like you to answer me. Most egyszer egyszer magázol? First question. Tarkon foglak As a csapni, child, figyeld meg. were you ever exposed to radiation for an extended period of time? Mit tudom én? Wouldn't Vault Tech's screening process have caught this already? Vault Tech's screening process? Let me check my notes here. You were a vault dweller? You're probably healthier than anyone else aboard. Anyway, sorry I missed that in your records. Just going down the list of questions. I'm sure you understand. Okay, second question. Have you ever had or come in contact with a person confirmed to be carrying a communicable disease? Never been seriously sick in my life. Good, good. Third question. And please, answer honestly. Have you ever had sexual relations with any species considered non-human? Na most őszintén, most mire gondolt a költő? Tehát, hogy a Miller urkokat meg szorítottam hátulról, vagy a valamelyik szupermutánst megkergettem a korbáccsal, vagy mi a túrót, vagy azt az óriás szúnyogot elkaptam reptébe, vagy mi? You'd be surprised how many wastelanders answer yes to that question. Fortunately, the Brotherhood finds that type of behavior absolutely distasteful. Since you haven't spent too much time in the wasteland, I'll assume your answer is no. Last question. Would you have any problems pulling the trigger on an enemy of the Brotherhood, whether they're human, formerly human, or machine? Semmiféle problémát nem okoz, téged is fejbe lőni, de nem ezt fogjuk válaszolni. That's acceptable and most common. Excellent. I think I've got all the Excellent. Na. I see no reason to prevent you from beginning your duties immediately. Hát ez orvosi vizsgálatnak kurva gyenge volt. Tehát legalább egy vérnyomást mértél volna, vagy valami baszkó. Hát ez hihetetlenül gyenge volt. Lopunk egy Steam pakot. Na jó. Miért dobálják ki a szemetesbe a kupakokat? Nem értem. Ott egy macska. Szia, cica. Kérsz oda valamit? Nem kérsz? Nem bántjuk a cicákat. Szeretem a macskákat. Hol van a... The last person that disobeyed Captain Kells? Ez egy szerencséje nekem elég. Nothing. I'm supposed to report 10 minutes. The Bridwin is a magnificent ship, Aha. and we're lucky to have her in our arsenal. ACT-2 T60B. Az meg mi a túró? Excuse me, Proctor Ingram. Álljál már le. Not what I was expecting. Nem ilyesmit? Hát miért? Sounds like you're disappointed. Not disappointed, just surprised. You don't look like one of the usual wastelanders we pick up. Azt honnan tudod, hogy nézzek ki a páncél alatt? My name's Ingram,
and this lovely little grease pit is where you'll usually find me. If your power armor's too tight in the crotch, the Pridwin's about to crash into the ground, or a robot's gone haywire, you come see me. Is this where I get my power armor? Ha! That's always the first question from the new guys. Let's see. I just fixed up a pretty decent T-60 suit. The left leg actuator's a bit sticky, but it'll keep the creeps off of you. It's sitting in Bay 3. There isn't a day that goes by on this tub without 5 or 6 things breaking down. And since I'm stuck in this rig, I'm not quite as spry as I used to be. The work tends to pile up. You feel like telling me how you ended up that way? That's a little personal, don't you think? Would it help if I promised not to tell anyone else? Okay, okay. Get you off my back about it. I was fighting with the Brotherhood in the Capital Wasteland. Worked at a staging area for the power armor troops. Our position was along a ridge line overlooking the battlefield. I'd say it was Elvesztette a lábát? drop, give or take. Hát, ez nem túl kellemes. That's quite a drop. The enemy had no way of getting to us up there. It was a perfect liftoff point for the vertibirds. To make a long story short, the ridge I was standing on took a hit from a nuke. Sheared most of the cliff right off, and caused the platform I was standing on to tumble over the side. If I hadn't been test piloting one of the power armor suits at the time, I would have died. Your power armor helped you survive the fall? Yeah, it took the brunt of the impact. But I don't know if I'd call it surviving. The suit was trashed after it landed, and I lost both of my legs. Haven't walked since. Anyway, if you need any work done on your power armor, feel free to use the workshops around here. Now, if you'll excuse me, I need to get back to work. Az igen. Szegény. Hát, a háborúnak ára van. Ez a miénk. Ez király. Na most az a helyzet, hogy... Ilyenünk annyi van, mint a szemét. Mármint, hogy keret. Viszont az egyiket szépen fel fogjuk díszíteni. A meglévőkből. Na jó. Akkor van itt még egy valaki, akivel beszélni kell. Mi a helyzet, D'Artagnan? Tegan. Why are you in there? I'm glad you asked. Now, this is the stowage depot, and I, as you probably already guessed, am the ship's quartermaster, Proctor Tegan. The powers that be have me locked in here, so I can keep an eye on the Brotherhood's valuables. If you need to stock up on supplies before you head out on a mission, this is the place. Akkor van még egy sávó, akivel tudunk majd trade-elni. Wait, buy them? Since when does the military sell equipment to its own soldiers? Since someone dropped a whole bunch of bombs and blew up every single factory that manufactured weapons and ammunition. Keeping the Brotherhood supplied takes caps, and everyone contributes to the cause. The good news is by having a constant flow of caps, I'm able to buy whatever you bring me. Yeah, I'm mostly interested in weapons, but I'll take anything useful. Of course, if you're just looking to make a few caps on the side, I might have some extra work for you to do. Na, mit akarsz? Milyen What sort of extra munkát? work are we talking about? Remélem semmi perverzitás, mert akkor jönnek a Just pofon. involves a little bit of heavy lifting and interacting with the local farms. Lopni kéne a And since farmokról. I'm stuck up here manning this one-man zoo, I need someone to do the legwork for me. After you're done with the meet and greet, we can discuss the details. In the meantime, if you ever need anything else, gun, a mod, even ammo, you just let me know.
Excuse me, Proctor Tegan. What brings you to me today? Let me see what you have. All of my weapons are mission ready. Van itt egy Gatling Laser. Olyanom még nincsen. Ilyenem sincs. Ó! És van nála ilyen cucc. Kettőt is föl tudunk közelni. Hát veszünk. Kettőt is tudunk csinálni otthon. Hát ez király. Azok nem kellene. Gatling Laser feltöltő dobok. Hát az jó. Egy mag. Az mi a túró? Az mennyit tud lőni egy ilyen maggal? Hát azt ki tudja, mi? Na jó. Ja. Ennyi elég, mert megnézzük tőle ezt az extra munkát. Let's hear a bit more about that extra work you mentioned. Hard to resist the lure of extra caps. The food stores don't replenish themselves, so I need legs on the ground to hit up farms in the area. We'll be requisitioning a portion of their harvest, and I need that food crated and ready to go for when I send out a collection team. Your mission will be to ensure full cooperation of the civilian farmers, by any means necessary. Any means necessary? You're giving me carte blanche on this. You said it. Like they say, if you aren't with us, you're against us. Think you can handle that? Maybe later. Well, the offer still stands. I'm always looking for help when I can get it. You know where to find me. You think the Commonwealth looks bad? You should see the capital wasteland. Ide nem lehet bemenni. Lehet, hogy azt támadásnak veszik. Mindegy, menjünk. Na. Can you tell Kells if he wants things fixed, he needs to keep the damn ship steady? Azt meg kipróbálom streamen kívül. Le kell menni. Na tudom, már mi vagyok túlterhelve. Már megvettem a cuccokat a erőpáncélhoz, azt le kell pakolnunk. Utána megyünk a CIT-hez. Lopd el a léghajót. Meglátjuk, mit tehetünk. Egyébként az a tervem egyébként, azt így elárulom nektek, hogy azt szeretném csinálni a végén, amikor úgy döntünk, hogy befejezzük a aha.
Ez mekkora király. Most már így tudunk akkor föl menni. Ez frankó. Jó. De most az hova mutat? Mit akar ez? Föl kéne menni. Pedig azt mutatja, hogy menjünk föl. Most nem értem teljesen. Most ha ugyanoda vissza fog tenni, akkor rohadt ideges leszek. Ez elég sanszos. Na. Ahó. Most ez komoly. Itt meg mi történik, emberek? Kire lőnek? Ők célba lőnek. A francosan beléptek, ha megijesztettetek. Ilyen közelről lőtök célba? Hát ez elég gyengés találás. Nem tudom, miért akar megint oda vinni. Találkozz Maxon bölcsel. Hát ez hülye, hát most jöttem onnan le. Na jó van, hagyjál békén. Elmegyünk ez a CIT, ezért megcsináljuk a másik küldetést. De előtte lerakjuk a cuccot, mert megint túl vagyunk terhelve az előpáncélos cuccok miatt. Úgyhogy most ez következik. Bocsánat, hogy most nem kérdezgetem, hogy hova menjünk, meg mint menjünk, de ezeket le akarom már tudni. Zöldfedeles kertészetnél problémák vannak. Hát az előfordul. Paladin! Menj már innen! Hát ez már... Ki akar akasztani teljesen. Kéne nekünk egy üres cucc. Ha látnék is valamit, az sokat segítene. Na, hol egy üres? Ez az, ez üres király. No. Ki kell lépned az előpáncél. De nem ezt az előpáncélt akarom módosítani, szerintem. Hanem ezt. De nem mondtam, hogy el akarok menni. A lámpát akartam felkapcsolni. Na jó, azt mondja, hogy pattintsad földre. Ez az. Király. Ups. Na. Na, milyen királyul néz ki. Itt van. Király. Na, ez nem, ez sisakor. Na, ez lesz a következő. Erre is fölpattintjuk, amit vettünk. Ez az. Király. Na, mekkora zsíros kenyér vagyok, nézd meg. Hát nem gyönyörű. Ezt már szeretem. Na. Ezt egy kicsit meghegesztjük.
fölveszek. Na jó. Paladint ki kéne léptetni az erőpáncéljából. Az milyen király lenne? Ki tudom léptetni belőle? Mekkora ötlet. Hol vagy, aranypötyű? Ne szaladj el. Hol vagy? Itt vagy, zsíros kenyér. Gyere csak ide, nézd csak ide. Az. Nagyon jó. Menjél oda. Úgy, elmenjünk a dugból. Na, oda tudsz menni? Ne töketlenkedjél már. Atya úristen, hát megbotlik a saját lábába. Hát könyörögve kérem, oda menjél akkor. Oda. Na, ez az. Na és akkor figyelj ide, aranypütyű. Hogy tudnék neked? Üzlet mégsem. Ez beszél, ez az. Az jár a fejemben. I'm pleased we were assigned to the same team. I think we can learn a lot from each other. Bizonyám. Azt szeretném csinálni, hogy kilépjél az erőpáncélodból. Hogy tudnám én ezt kivitelezni? How do you feel about us? I'll inform you when I'm ready to make that kind of determination. That was it? Very well. Ez nagyon nem úgy hangzott, amit én ki akartam mondani a saját számmal. Azt csináljuk, hogy el lehet-e küldeni aludni, azt kipróbáljuk. Gyere ide, Bóbita! Hol vagy? De csúnya vagy barátom. Nem tudom megszokni az arcodat. Hol vagy? Ez az, nagyon jó. Na figyelj ide! Dance Paladin. Azt mondja, hogy menj ide, és vizsgáld meg az ágyat. Go check that out. Better think of something else, because I refuse to do that. Mi van? No problem. Aludjál. That's wrong. I'm not going to do it. Mi? Nem, nem mellém kell bebújnod, te szerencsétlen, hanem csak aludnod kell. Hogy levedd a páncélt és el tudjam lopni. Hú, barátom. Nem tudom tényleg kivarázsolni ebből a retekből. Mit akarsz? Nem tudom kivarázsolni belőle. Na jó, menjünk a francba. Menjünk a küldetésre. Bár ezzel a majommal nem akarok menni a küldetésre. Azt mondja, hogy... Gyere ide. Ki se tud jönni az ajtón, hát ez engem csak üzelni fog. Hátráltatni fog folyamatosan. Na. Paladin dance. Yes. Na, elküldjük a francba. Mondom, el akarlak küldeni. Yeah. We should go our separate ways. I'm not going to lie to you. I think this is a foolish decision. But it's yours to make. Come back alive, soldier. Na, azt mondja, hogy... Hol szokott ez lenni? Hát akkor itt maradsz, barátom. A menedékdombokon. Igen. Akkor itt majd megtaláljuk a küldetés után, ha majd tovább akarjuk folytatni ezt az acél hülyeséget, akkor majd itt megtaláljuk. Na és akkor most megyünk ebbe a CIT-be, ami vagy ez, vagy ez. Hol a francban van a CIT?
Kebóház, Pikmen, valahol itt van pedig. Ez lesz az. Ez az itt van. Jó, menjünk oda. Ezt ha valaki emlékszik rá, aki nem, az nézze vissza az előző vodot. Vagy a még előtte lévőt. Azt hiszem a 2-vel vagy 3-mal ezelőtt lévő. Találkoztunk egy hangold a végrehajtó rádió frekvenciáját. Hogy mi van? Végrehajtó jel. Jaj, van egy szintlépésünk. Van egy szintlépésünk. És mindjárt lesz még egy. Az tök jó. Mi a francot csináljunk? Az erőt vagy az érzékelést? Azt mondja, zsebtolvajlás. Egy baromság. 20 személy, az se érdekel. Pisztolyok nem érdekelnek, nem is használok pisztolyt. 100 000, majdnem 100 000 kreditünk van, úgyhogy, illetve kupakunk. Úgyhogy rohadtul nem érdekel most az. A lőszert azt kifulloztuk. A lopakodást nem ajzén most. Fegyverőrük megvan, ez is megvan. A hullámcsatjait sosem törnek el, az most nem érdekel. A hackert fulloztuk. Gyűjtögető nem érdekel, akciót azt sajnos nem tudom tovább nyomni. Ez mi? Bemérhetetlenné válsz, ha víz alá merülsz. Az igaz, nem hülyeség. A robot szakértő. Támadásra tudom úszítani a robotot. Aha. Sugárzás még több életerő. Napenergia visszatölti az életerődet. Ilyen éjszakai cucc nincsen? Pusztaság és suttogó baromság. Ösztönző nem érdekel. Kannibál menjél már. Hülyeség. Pontos célzás. Nem. Na ez jó. Összes fegyvered újratöltése gyorsabb. Na ez jó lesz. Na. Ez már valami. Na jó. Akkor nézzük azt a végrehajtó jelet. Szóval akar vinni? Másfél órája megy a stream. Aha. It would appear my
Hogy ki kell mennem. Ezért jöttem be. Hol vannak ezek? Aha. Van még valaki? Nem látok senkit. Igen, észrevettem, hogy lejárt az időm. Aha. You cannot remain undetected for long. The sensitivity of my sensors clearly needs adjustment. Movement detected. Curious. Hol beszél ez a szerencsétlen? Nem látok senkit. Detecting stealth activity. Nem látok senkit. Olyan volt, hogy közvetlenül a fülembe beszélt volna. Erre a feketeségre ki kell találnom valami. Majd addig énekelek. De jó a dolga a katonának. De jó a dolga. Dehogy jó. Legalábbis amikor én voltam katona, akkor az egy év az katasztrófa volt. De mondjuk persze a hivatásos katonaság most az valószínűleg nem ugyanaz, mint régen volt a jó öreg árkosban. A sorkatonaság. Na most ez marha jó, és ugyanoda vissza fog vinni, akkor rohadtul ideges leszek. Ez mit mutat? De miért mutatja a zöld fedeles kertészetet? Rohadtul nem érdekel a zöld fedeles kertészet. Jelen pillanatomban. Használd a végrehajtót, de főleg nyomozd a végrehajtót. Jó. Oké. Na jó. Akkor menjünk körbe. Nem fog megint közé fölmászni. 18, 18, 38, 17, 22, aha, alakulunk, 28, 33, 36, mindegy jó. Alakul.
Addig jók vagyunk. ...79... 83... Itt lesz ebbe a zöldbe. Mit mondtam az elején, hogy itt lesz a zöldbe? Öld meg a végrehajtót. Hát barátom, ezen nem újjon. Megöljük a végrehajtót. Aztán elmegyünk egy szünetre. De csak egy ilyen 37 másodpercesre. Biztos, hogy kell nekem ez a szüttyögés? Azt tudjuk, hogy itt vagyunk bent most már. Szerintem kikapcsolom ezt a rádiót, mert az agyamra megy. Köszi. Mielőtt agyvérzést kapok tőle. Itt volt némi mészárlás, úgy érzem. Aha. Itt volt mészárlás, de lootolás nem nagyon. Ezt mi megnézzük itt. Tényleg. Ez érdekes. Na jó. Gondolom, vagy az emeleten lesz valahol fönn a francba, vagy pedig... Ajjaj, szegénykém. Ez egy tüzér volt valamikor. Valamikor hajdanán. Nem szeretnék rájönni, hogy itt mi történt. Azt mondja, hogy ez lefele visz. Most nem biztos, hogy jó nekünk. Szerintem fölfelé kéne mennünk, nem? Nem kéne, ne pincébe. Mindegy, menjünk a lifttel, hát ha elvisz minket valahova. Ez a lift nem működik. Hát ez jó. Nagyon örülök. Már miért nő ide be egy fa? Acélépületbe. Hol van, kívánok? Elnézést a zavarásért. Mr. Automatizátor. Végre. Nem akartam megzavarni az ügyködésben. Hol a francba tudunk fölmenni? Hát itt nem az... Oho! Barátom, veled mi történt? Lecsúszott az oknid, úgy látom. Úgy érzem, hogy ebben a nagy írtásban... Ó, van fölfelé lépcső. Hát ez király. Szerintem ebben lesz némi keze ennek a vegyészüveg. Köszi, tartsd meg. Tuti biztos, hogy az utolsó szobában lesz majd. Nincs semmi. Fémbödör. Azt tartsd meg a fémbödrödet. Itt föl lehet menni. Jó. Itt is volt egy zokni valakinek. Nincs semmi. Na. Mi a fene? Hát jó kihalt cucc.
Mindenkit megölt volna a csávó. Hát például úgy néz ki, mindenkit kinyírt. És hol van a föl... Aha. Itt fölfelé lehet menni. Ez is üres, hát ez valaha jó. Igen. Eddig jók vagyunk. Eddig túl nagy ellenállásban nem ütköztünk eddig. Tudom, hogy hova a francba kell menni. Ez itt mutat valamit, de nem hiszek neki. De ugyanis... Aha, lehet, hogy mégis igaza van. Na mindegy. Fölfelé kell mennünk, az a lényeg. És meg kéne találni a fölfelé vezető következő lépcsőt. Fogalmam sincs, hogy hol a francban van. Itt jöttünk föl, nem? Aha. Csak a másik oldalról. Ez most direkt szivat engem fogadjon. Itt már voltunk. Nem tudok felugrani valahol? Nincs itt valami? Nem tudok felugrani sehol a frances sem bele. És itt nincs működő lift. Itt semmi nincs. Az addig oké, itt van egy hülye barikád. Igen, csak erről lehessen jönni, ezt értem. Jó, átmentünk a barikád másik oldalára, nagyon ügyes. Itt lóf. Aha. Itt van egy tüzér. Elvesztette a fejét a harcban. Elvesztette a fejét a harcban. Á, itt a lépcső, ez az. Hát, királyság. Igen, szerintem még tovább megyünk. Ha már találtunk egy lépcsőházat, addig megyünk, ameddig csak tudunk rajta. Az eddig volt. Ott lefele tudunk menni, az nem érdekel. Aha, és úgy tudunk még fölfelé menni. Ez az. Ez a csávó, ez mindenkit kiírtott, basszus. Na jó. Menjünk, nézzük, mit tudunk tenni. Ezek után kíváncsi leszek a csávóra. Hát a sörétessel kéne elevadásznom. Na mindegy, meglátjuk. Ez nekem dumál. Get over here. Hol van? You've been following me. Hol vagy? Get over here. De ott van fönt. Aha, van itt valami lift. You've been following. Nincs. You. Come here. Doktorovics Doktorov. Azért mentsünk egyet. Na, itt leszel a kis mackó. Alatt vagy fönt? Ja, jó. Oké. Get over here. You. Come here. Jövök már, bugyi-buci. Legyél már türelmetlen. Csikó tojás. Nézd na. Még lopakodni se hagyják az ember. Na. Get over here. Are you here for the synth? Szevasz. What synth? If you're not here for the synth, then you're here for me.
What do you want? What do you want? Just who is this synth anyway? A fugitive. Runaway Institute property. I'm shutting her down and bringing her back. You, on the other hand, will die like the rest of them. Tényleg gyorsabban tölt valamivel, bár azért jó túl azért messze van. Hát ez pite volt. Ez pite volt. Végrehajtó chip. Aha. Ezt kellett megszereznünk. És ezt fogják majd beültetni az agyamba, vagy mi lesz ez? Hát ez király. Ja. Fúziós cell, steam pack. Végrehajtó egyenruha. Hát azt elrakom. Intézeti pisztoly, az kell a francnak. Molekuláris szint. Vizsgáltasd meg a végrehajtó csipjét. Ez itt mi? Ezt nem lehet kinyitni? Dehogy nem. Szépen kinyitjuk. Na nézzünk, hogy mennyire van megérzésem ezzel kapcsolatban. Azt mondja, hogy suggestion, motivational, introduced, attracting. Megnézzük ezt az introduced. Hasonlóság 2. Szerintem akkor a thereafter lesz. Ha! Hát mekkora király vagyok. Akkora király vagyok, hogy koroda se kell a fejemre. Na. Bekapcsoltuk a liftet. Az marha jó, de nem ezt akartam. Ezt miért nem lehet kinyitni? Azt hittem, hogy azért van itt ez a nyomorékterminál. Ja, itt van, bocsánat. Na, majdnem elbosszorintottam. Ez az. Csókolom, mintha lett volna itt valaki. K1. Ja, hogy te vagy a szint! Aranypofa. My institute designation is K198. Jenny. I prefer Jenny, so yes. That was Jenny. If you hadn't already guessed. I knew they'd send a courser. I just didn't think you'd find me so Szintrétedre fast. egész I think I would embernek have lost him nézzen ki. too. But then I was captured by these mercenaries. And all this happened. Thanks again for your help. I'm gonna look for supplies before heading out. And before you ask, no, I don't need any more help. The Commonwealth is unforgiving. I need to make it on my own or I'm dead. Maybe we'll meet again, under better circumstances. I hope we do. Azt nem teljesen értem egyébként, hogy miért csinálták meg a szintet emberibbre, mint a többi csajt az egészben, de hát mindegy. Biztos ennek is megvan az értelme, hogy az miért jó így. Feltment elrakjuk. De majd visszajövök lootolni. Még fizetek. Bocsi, elloptam előled a kupakot. Na jó. Okés.
Na szóval most, aki elvesztette volna a fonalat, annak elmondom, hogy ez most az a szál, amikor megpróbáljuk megtalálni a fiunkat. És ahhoz van szükségünk erre a cuccra, amit majd jól beépítenek a testünkbe, ha jól emlékszem. És most oda visszük annak a doktornéninek, aki az agyunkban nézelődött. És gondolom azt fogja beépíteni valahova az agyunkba, vagy valahova ezt az cuccot. És akkor utána képesek leszünk teret váltani, vagy hát, hogy mondjam magyarul, teleportálni. Ami egyébként teljesen abszurd a maga szintjén. Tehát az, hogy atomokat rakunk össze egy másik helyen, itt meg szétbontjuk, az azt jelenti konkrétan, kicsit jobban belegondoltok, az pont azt jelenti, hogy ezen a helyen megölöm, a másik helyen meg létrehozom. Viszont még ha ez anyagi szinten sikerülne is, tehát hogy konkrétan az atomokat innen elporlasztom, és a másik helyen meg valami géppel előállítom. Na de hát a lényegét, ugye, amitől ember az ember, azt a valamit, ugye, amivel kapcsolódik a nagyobb erőkhöz, az nem tudja hozzápakolni. Tehát ez a Star Trekben például ez a legnagyobb hülyeség. Tehát az a full materiális megközelítése az életnek. Mint hogyha az atomok úgy önmagukban élhetnének. Na, de azt hiszem, hogy ezzel egy kicsit túl is léptem a kereteinket. De akit esetleg érdekel valami hasonló eszmefuttatás, hát az látogasson el gyakrabban az ilyen streamekre, és tegye fel a kérdéseit. Illetve a YouTube nézőknek meg azt ajánlom, hogy tegyék fel a kérdéseiket nyugodtan a komment szekcióban. És hogyha az értelmes kérdés, akkor meg fogom válaszolni. Ha viszont valami egetverő marhaság, akkor törölni fogom a francba. Ezt most mondom előre. Mielőtt valakit meglepetés érne. Nem kell velem egyetérteni semmivel kapcsolatban. De ez rám is vonatkozik. Nekem sem kell egyetértenem semmivel. Azt mondja, hogy megyünk tovább. Tudnám, hogy hova a francba jövünk. Kalapács, kösz, tartsd meg. Mennyire vagy... Ezt már nem írtottam ki itt egyszer. Hogy hülye vagyok. Egyszer ezt már innen kiírtottam, nem? Hát ebből lootolni fogunk, fiúk. Ezt akárhogy is. Illetve hát fiúk, lányok. Az igazság szerint a barátunk, hogy nem támad meg minket, Mr. Praktikus. De hát ebben van 2 darab energiacella.
Szóval van 2 darab fúziós mag. És az kell nekem. 32 fúziós mag van nálunk. Ezt szeretem. Azt szeretem, a 20 fölött van. Akkor olyan biztonságosabban érzem magam. És ebben volt 2, úgyhogy sajnos ezt nem lehetett kihagyni. Na, itt van valami okoska valahol. Lehet, hogy ott fönt van. Teljesítettük ezt a zöld akármicsodás telepet. Pedig marhára nem mentünk oda. Valószínűleg amit kiépítettünk védelem a múltkor, az valószínűleg hatásos volt. És az automata fegyverek azok megtették a hatásokat. Hol a francba vagyok? Jaj, a vasúti főhadiszállásra kell menni. Ó, basszus. Menjünk be itt. Valahol itt lesz. Igen, itt van. Ez az. Ezek nem élednek fel? Nem pirosak. Aha, nem, ja. Nem pirosak, úgyhogy valószínűleg nem lesz velük gond. Aha, ezt se töltötte fel. Jó. Azt hittem is, hogy akkor van probléma igazából, amikor föltölti a tárolókat, mint például az ilyeneket. Az föltölti, akkor ezek a gúlok, meg az összes genyó trutyi, az mindegyik föléled, vagy legalábbis egy részük. És az kellemetlen tud lenni. Most befűzzük a cérdát. Te ki a könyvet? Pam wants to talk with you. She's in back. Aha. És ezért te ide? I have a report here. It reads more like a comic book. Apparently, one hell of a fight took place at Green Tech Genetics. Oh, what have you heard? One of our agents took a courser, alone. Something I'm not even sure Glory could do. And that agent is you. I'm all for one less courser in the world, but why'd you do it? I needed a courser chip. I need the code on it. You have one of their chips? Intact? Follow me. Now. Decoding a courser chip is a very delicate operation. A million things can go wrong. The least of which is losing the data. Fortunately, we have the right man for the job. Hey, Dad. You need something? Tom, we got a courser chip. Whoa! For real? Oh man, it's been ages! The route's been cleared. H-222 is safe to move. I've heard. Dr. Amari reported that he's already in transit. Good job. It was good to help out H2 again. Looks like he has a guardian angel. The crisis is over for now. Take this. You've earned it. I hope that Desdemona. armored behemoth You've hit the off jackpot with covert this. missions. Hand over the chip. Let's see what's on it. Most ezt nem tudom. No. I'll hold
When you're ready, let us know. The information on that chip could save a lot of lives. Most igazából ezt akartam megnézni. Vizsgáltasd meg a végrehajtó chipjét. Jó, hát más nincsen. Desdemona. Ready to hand over that chip, Agent? Let's see if we can get that code you need, and help out the organization at the same time. Here you go. All right, Tom, make it happen. All right, little Corsa chip. Let's have the circuit analyzer take a crack at you. Deacon's record is the best. You could learn a lot from him. Desdemona. Give Tom time. He'll get that chip decoded. És akkor most mi a francia van a fejeden a izé? What? Oh man, don't crash. Hold it together. Memory hiccup. Here it comes. Encryption algorithms. All right, we're still running. Oh man, they've added more decimals to the last cipher. You from one of those? This is gonna be. You got too many. Come on, baby. Show me that pattern. Where is it? Wait. They're using the same logarithmic function as the key generator. Oh man, we got lucky. I got you, you Institute bastard. I got you. Solve for N. Come on. Show me that sweet bass. How do you even fit down here? And we got it. We got the code. Let me load that onto the holotape for ya. Good work, Tom. Hey, yeah, but I'm not sure our luck will hold up next time, does? And Agent, I hope that helps you as much as you've helped us. Good work. You gotta be careful, man. The Institute is everywhere. És hova a túróba? Térj vissza a Virgilhez. Hát pusztuljak, nem tudom ki az a Virgil, de... Biztos. Visszatérünk Virgilhez. Legyen az bárki. Na, de amíg visszatér a képernyő a feketéből, addig elszaladunk a 37 másodperces szünetre. Mindjárt jövök. Hoppá. Akkor mégse. Akkor legalább annyi, hogy kimegyünk innen. Igen, majd a hogy hívják lesz hosszabb, amikor kimegyünk ilyen picsbe városba. Vagy a nemzetközösségbe, vagy a túrónak nevezik magukra. Az lesz a hosszabb idő. Na, ez az most. Na, mindjárt jövök vissza.
mindig tölt. Hát ez marha jó. Hát akkor végül is nem maradtatok le semmiről. Erre azért nem számítottam, hogy ennyi ideig fog tölteni. Közeledik a karácsony. Megeszünk egy szaboncukrot. Na, habok már vannak. Ez az. Hát ennél jobban nem is lehet volna időzíteni. Hova a túróba kell menni? Ti látjátok? Jaj, tudom. A izéhez kell menni. A szupermutáns csávóhoz. A szemüveges szupermutánshoz. A mutáns tudóshoz, szerintem. Azaz. Az, itt van. Jó napokat kívánok, Virgil. Wasn't sure I'd see you again. You managed to get what you need? I have the code. Suppose I shouldn't be surprised. You did get rid of Kellogg after all. Not too much of a leap to take down a courser. How'd you manage to get it decoded? The railroad helped me. Oh God, those kooks. I would have expected they'd be too busy trying to liberate vending machines or setting computer terminals free or... Sorry, they just have something of a reputation. You're not the only one who's been busy. I did the best I could. Némi előítélet. Érzek. Came up with some schematics for you. Wasn't easy. These hands are ridiculous. Fine motor skills have gone to shit. Here's the simple explanation. You need to build a device that will hijack the signal the Institute uses to teleport coursers and send you instead. You know the craziest part of the design? That classical music station. That's the carrier signal for the relay. All the data's on harmonic frequencies. You've been hearing it all along. I want to be clear that this isn't my area of expertise. I was bioscience, not engineering or advanced systems or anything. Bioscience? Advanced systems? Divisions within the Institute. Specialized groups working on various projects. It'll make sense later, but if you can build this device, valami tervrajz alapján nekem kell elkészíteni valami retket? Hát ez marha lesz. Can you build it? You have people that can help. This is a lot for one person, even you. I got it covered. Good, good. Because you've got to make it in there. For both our sakes. And don't you forget our agreement. I've helped you as best I can. If you make it in there. Megkeressük a szérumot nálam. Nem tudom, emlékeztek rá, valami olyan szérumot akar, ami visszafordítja ezt a folyamatot, amitől ő szupermutáns lett. És újra embert csinál belőle. Na most a problémát az jelenti, hogy szerintem nem mindegy, hogy kitől kérünk segítséget.
Akkor mindjárt elgondolkodunk rajta. És nem akarok hülyeséget mondani, de ugye most az lehet, hogy... Aha! Jó napokat kívánok! Hoppá! Meghaltam. Hát, ezt nem gondoltam volna. Hogy belökött a barlangba. Nem meghaltam, belökött a barlangba. Visszalökött a barlangba. Azért mondom, hogy azért egy pofontól nem kellett volna meghalnunk. Kicsit arrébb állok a bejárattól, ha még kint van. Van-e? Aha. A sörétes lehet, hogy jobb lenne. És új szintünk van. Hát ez király. Miért raktam el ezeket a reckeket? Nem is akartam elvenni. Új szintünk van, ezt már szeretem. Ez a gyorsabb újratöltés, ez lehet, hogy ez most kellene nekünk. Újfent. Itt volt lent valahol. A fegyverek újratöltése nem igényel akciópontokat. Jó, jelentsen ez bármit is. Te magad vagy a határ, nem jön, az a 15 minden akciópontot visszatöltsön. Jó, hogyha azt a hülye WhatsApp bekapcsolom, akkor... Aha. Na jó, azt már legközelebb most nem érdekel. Ugye most itt többfajta lehetőségünk van. Na igen, ezt akartam. Most a vasúttal, a polgárőrséggel vagy a testvériséggel. Ugye mi a baj a testvériséggel? A testvériséggel az a baj, hogy az előbb még a streamnek a legelején ugye kifejtették, hogy minden egyes szintet ki akarnak írtani a francba. De lehet, hogy pont ezért lennének jók. Polgárőrség az ebből a szempontból semleges szerintem. Hát a vasúttól most jöttem el. Az a hölgy, az ki volt, aki az agyamat buherálta? Az vasutas volt? Vajon? Hát most jó lenne, itt lenne a Matyi. Hogy az vajon a vasutas volt? Mert igazából azzal kéne beszélnünk, aki az agyunkból kiszedte a... Hát próbáljuk meg. Na. Ja, és akkor ez most melyik vajon? A vasutas cucc. Mutasd azt a térképet. Azt mondja, hogy ez itt a Tempines sziklavidék. Az mit akar tőlem? Tempines sziklavidék.
is értem. Mit akar tőlem a tempényes sziklavidék? Hát minden, menjünk oda, azt nézzük meg. Szerintem ez egy hülyeség. Megnézzük, mit akar. Na, itt vagyunk, és... Hát ez lesz a polgárőrséges cucc. Na, fordulj meg, barátom. What do you need, General? Can you take a look at these schematics? A scientist named Virgil said they could get me inside the Institute. The Institute? Why in the world would you want to mess around with them? They kidnapped my son. Damn. That's some bad business. Even for them. We'll give you whatever help we can. Don't worry about that. Now, assuming you could build this thing, what exactly does it do? The Institute uses teleportation to get in and out. This machine can hijack their signal and send me instead. Teleportation? For real? Wow. That would explain a lot about how the Institute manages to operate. If anyone can make heads or tails of those plans, it'd be Sturgis. I haven't found anything yet that he couldn't build or fix. I've gotten word about a settlement that's being threatened by raiders. Na. Akkor addig zsír. Ezzel a Sturgis-zel kell beszélni, vagy Sturgessal kell beszélnünk. Menjünk gyalog. Közel van. Fütyörészett a gyomlálás közben? Ez jó. Kicsit gyalogoljunk, hátra találunk valami vadászni való. Hát itt mi ez a világítás? Ja, ez csak a gomba lesz. Az nem érdekel. Van egy hűtőajtó. De ez csak egy hűtőajtó. Itt gyorsabban töltődne az akciópont is. Már az nem tudom. Hopp, hoppri, hoppszi, hoppszi, hoppszi. Ott vannak. Itt vannak valamik. Szerintem kutyák lesznek. Tavasz. Jó, hogy még ez van nálam? Sorry. Én kérek bocsánatot. Elnézést. Ez itt mi? Nem kell. Itt volt valami kutya is az előbb. Hol vagy? Eltűnt. Ebben nincs senki. End of the line! Elnézést kívánok. Van valami probléma? Ja, te Farmer vagy. Jó van, akkor nem bántalak. Szaladj. De gyorsan, mielőtt meggondolom magam. Hol vagytok? A farmert nem akarom kinyírni. Az ott micsoda? Hát őzike. Igaz, hogy kétfejű, de azt nem bántjuk. Igen? Hogy mondtad? Nem értettem teljesen.
még valaki? Elnézést kívánok. Hogy? Add ide a lootot. Az nem kell. És kész, nincs más itt. Ja. Rendben, merre megyünk tovább? Arra megyünk tovább. Oké, a kutyát nem látjátok? Nem. Aha, itt van valami roncs. Na, menjetek arrébb innen. Nem akarlak benneteket bántani. Hí! Haha! Hát itt van valami ajándék. Ajándék van Balázskának, van ajándéka. Oda néz, hát itt a karácsony! Hát itt a karácsony! Nézd meg! Hát van itt egy gyönyörű szép T51 maradvány. Ez igen. Hát barátom. Azt mondja, hogy azt mondja. Mihez vagyunk most a legközelebb? Ehhez az Olivia radarállomáshoz vagyunk a legközelebb. Jó. Olivia radarállomás. Akkor azt mondja, hogy ide megállunk. Ez az. Ide teszünk egy jelzést. Az. Innen kilépünk a erőpáncélunkból. Nagyon zsír. Ezt fölvesszük. Na, és mivel itt vagyunk egy köpésre, most melyik a melyik? Várjál. Az üres rajzé, jó. Ezzel nem tudok repülni. Jó. Túléljük. Ott a településünk. Na jó. Na menjünk. Nem lehet lámpát kapcsolni, ez barom jó. Ugye átérünk, Jogi. Most befűzzük a célt, nem? Gyere bogaram, a papa ügyes. Megfogja a tűt. Másszál már ki. Ez alatt már én is átértem volna. Ott egy marhajó. Sikerült egy sziklához érnünk. De jó, de ügyes.
Másszál, gyerünk. Már látom, itt van a vége. Már nem sokat látok, de ezt látom. Ez az. Most lesz a jó. Most lesz a jó. Ez az. Ez az. Na. Most direkt kerülöm ki a sturgest. Na, hogy le akarom pakolni a cuccot. Bocsánat, de ilyen erőpáncélt találok, akkor sajnos nem bírok magammal, és haza kell hoznom. Úgyhogy ezt kénytelenek lesztek kivárni. Na, gyere! Ja. Oké. Ja, ezt kivesszük belőle. Azt mondja, hogy addig visszafele már nem gyalog megyünk, mert még itt türelmetlenebbek elvesztik az érdeklődésüket. No, azt mondja, hogy arra van. Hogy gyalog mutatja is, hogy hány yardra vagyunk. Hát ez van, ha jó. Az lesz a balra jó, hogyha nem találom meg a páncélt, mert akkor leszek aztán valóban ideges. Hova a francba raktam? Ide raktam a izé mellé, nem? Ott van mi. Szavasz, bóbita! Volt rajta valami piros? Jól láttam? Valami nem stimmelt. Na, szaladjál most. Annyira örülök ennek a páncélnak, hogy nem foglak szétlőni. Jó? Úgyhogy mehettek. Isten hírével. Na jó. Azt mondja, hogy ezt a jelzést ezt leszedjük innen. Oké, ja, és oda megyünk gyors utazással. Azért még egyszer nem nézetem végig veletek azt az utat, nem volt semmi különös közben. Elől 4 lába van. Az igen, azt eddig észre sem vettem. Na hol vagy, Sturges? Mutasd magad. Itt van bent. Alszik, vagy mi? Nézd már a szerencsétlen paladint. De mit csinálsz, ember? Na most komolyan, tehát... Ez hihetetlen ez a csávó. Aludni nem volt hajlandó, de rááll a fickóra az ki. Egy ágyba. Az igen! Láttad? Ezt kiugrott az ágyból, kinőtt. Hát, Wow, what a mess. Looks like encrypted RF. Elvis Presleynek a reinkarnációja, vagy mi az Isten? What the hell? Teleportation.
This is some pretty crazy shit. You sure it's for real? Na, meg tudod építeni, vagy nem tudod? Well, yeah. I think so. Anyway, the eggheads never think about the nuts and bolts of actually making something work. But, looks like it's all here. Yeah, I'm gonna need some time to study this thing. The handwriting's pretty hard to make out. But, you can get started on what he calls a stabilized reflector platform. It'll need some pretty high-grade metals, but it's basically not that different than the lining of a jet engine or something like that. Can you give me a list of what I'll need to build this platform? Yeah, sure. Here's a list of what you'll need for the first piece. I'm pretty sure we've got all that at Sanctuary, if you want to build it there. While you're working on that, I'll get busy figuring out how to actually build the rest of this thing. Keep in mind, I can already see this is gonna take a crazy amount of juice. Like if you had a spare nuclear reactor handy, we could probably use it. And it's going to be big. So find a nice open building site with lots of power available. Hogy mi van? Szerezzek egy nagy területet? Mi a túrót akar ezt tőlem? Szerezzek egy nagy területet. Építs meg a pizza platform. Hol az a izémnek a izéjébe? Majdnem mondtam, hogy minek a miébe építsem meg. Ja, hogy a izét mutatja? Jó, oké. Akkor ezt kell benyomni. És ezt kell valahol megépíteni. Aha. Magasságban nem biztos, hogy ez jó. Ha ide tesszük az alá. És mi van akkor, hogyha rátesszük valaminek a tetejére? Ha? Például oda. Mekkora 6000 IQ, ezt figyeld. Na. Oda néz. Oda néz, török néz. Azért? Haha! Kettőt is tudtam belőle építeni majdnem. Áramot nem kell hozzá nyomni. Kiválaszt tárról, bezúsz, kilép. Nem. Nem kell hozzá külön áram. Ez zsír. Viszont miután ez már egy durvább cucc, azért nyomatunk neki egy kis plusz védelmet. Jó, oké. Na jó. Akkor gondolom újra beszélni kell ezzel a jó képességű Elvis Presley utánzattal. Na jó, hol vagy? Kiment már azóta? Mi ez most, ez ilyen szokás, hogy mindenki az ágyon áll? Ez hihetetlen. No, vagy sturges. Ez meg mi? Ezek használatba veszik az előpáncéljaimat. Mindenféle izé nélkül.
És az mi van benne fúziós magad, csak ide. Itt ezek hurcolják el a erőpáncélokat ész nélkül. Teszem meg el. Meg majd visszapakoljuk a helyére. A zárt ajtó mögé kell tennem, hogy ne tudj. Jó napot kívánok! Mi a pálya? How's it going? Did you find a good spot to build your signal interceptor? Did you figure out the rest of Virgil's schematics? I think so. Best I can tell until we actually try to put it together. Here's a list of 3 things that may be harder to find. I think I'll be able to pull together everything else we're gonna need. I'll meet you over at the building site and see if we can actually make this thing work. Can you explain how this thing is actually gonna work? Let me break it down for you. There's 4 main parts to this thing. 1, a control console to input the code and process the signal. 2, what he calls a relay dish. That's what intercepts the teleporter signal. 3, a molecular beam emitter. Gets pretty technical here, but looks like this is what translates your matter into energy for transmission. 4, the stabilized reflector platform that you already built. That's what concentrates and reflects the molecular beam. One thing to keep in mind while you're building this, it all needs to be wired together so all the pieces can talk to each other. I'll see you over at the building site. Good luck. Made it another day in the Commonwealth. Na jó, oké. Oké. És akkor most mi van? Aha. Irányítási konzol. Kérem szépen. Oké. Jó. És akkor most mi a következő? Építsd meg a jelfogót, sugárkibocsátó, és át kéne mutatni a távközlési helyszíneket, és a szalagtúróba tudom. És akkor most melyik az opcionális? Itt van valahol valami. Hol vagy? VR közvetítő állomás. De oda menjünk el. Gondolom ott az lesz az opcionális, gondolom én. Ott megkeressük azt az ügyköt. Na. Bocsánat, hogy a Far Harbourt egy kicsit most hanyagoltam, vagy hanyagolom, de ezt szeretném, ezt a részét is megtudni végre, hogy mi van ezzel a teleportálós hülyeséggel. És hogyha ezzel megvagyunk, és még van időnk, meg energiánk, akkor a Far Harbourba visszamegyünk még. WRVR is our pride and joy. Ott az érzékelő modul. Jó napot kívánok, George Cooper. Az a kérdés, hogy most fejbe lőjem-e önt, avagy ne lőjem fejbe. Miért nem lehet megszólítani?
Nem lehet megszólítani. Az a nagyon jó. We need something new. Our audience is getting bored of the same play over and over. Okay. Hát ez elég gyors volt. Mi maradt még? Megint 2 percig fog feketézni. Fekete képernyő. No, nem. Király. Azt mondja, hol a következő szütyök. Itt van egy. És más nincs is. Biztos, hogy nincs más. Már csak építeni kell. Jó, hát akkor menjünk oda. Jó, majd megmutatom, van egy blökking. Benne lakik a kutyaházba. Majd mindjárt megnézzük. Mindjárt megmutatom. Ha jól emlékszem, akkor itt lesz. Itt lesz valahol egy kutyaház. Hopp, bizony. Itt van Blöki. Szával Blöki. Itt van. Ott van, igen. No. Once we got everything in place, we'll have to hook it all up to the same power grid. Hey, Sturgis. You need any help with that signal interceptor? Jelelfogó? Not sure how we're gonna build this relay dish. We should be able to scavenge what we need from old communication equipment. Radio stations, radar sites, that kind of thing. Any other questions? I need to find parts for the beam emitter. We're gonna need a military-grade circuit board. Check out pre-war army bases. Anything else I can help you with? Not now. Azért mondom, de szerintem mindenünk van. Nem hiszem. Na. De mi? Ja. Én hogy hülye vagyok. Oké. Azt mondja, jelelfogót. Azt ide tesszük a szélére. Mondjuk ide. Ő a nagyon speciális speckó. Speckójednó. Téged hova túlóba tudlak tenni? Opszi! Csika. Ez már pillanat a sárga volt. Amihez nem szabad közel lennie. A helyére a prizma platform felé.
Ezt rá kellett volna tennem. Ezt oda fölé kellett volna tennem. Az lehet. Akkor téged átteszünk ide. Téged meg közelebbről fogunk meg. Szükséges 20 áram. Eredék 23-unk van, de akkor ide miért tudom letenni? Hogyha szükséges 20 áram. Azt magyarázza meg nekem. Valaki magyarázza meg nekem, hogy akkor miért tudtam letenni az előbb? Hogy így is kell neki a 20 áram. Jó, csináljuk meg fordítva. Tehát azt oda letettem, és akkor próbáljuk meg ezt fölvenni, és betenni oda közé. 6517 IQ. Mekkora királyság. Eddig jó. És akkor mi van még? Jó, tehát ez megvan, ez megvan, ez megvan, ez megvan. Ez miattakam. Tüzérségi alkatrész. Az nem kell. Ja. Akkor elvileg meg vagyunk, csak áramunk nincs elég. Jó. Hát ezen nem újjam. Azt mondja, kell neki áram. Akkor mondjuk ide. Nem, ide. Ide teszünk neki áramot. Szósz. A mókáddal szórakozzál. Azzal a speciálissal. Ez az. És akkor generátorok generátorának a generátora. Az mekkora? Az igen. Szélmalom generátor. 3-at termel. Hát az kutyabicsának. Ó, már bocsánat. De az nem túl erőteljes. Tegyük ide föl. Mit szólsz? Oda föltesszük. No. Ez az. Azt mondja, nagy generál 10-et termel. Az jó lesz, ide föltesszük a 10-et termelőset. Hát ez marha jó. És kérlek, kénytelen vagyok fölmászni a lépcsőn. Na jó. Azt mondja, hogy tegyük ide valahova. Mondjuk ide. Az egy. És ide teszünk még egyet. Na. Kéne találd már, hogy nem tudom letenni. Mi ez a marhaság? Na. Azt mondja, áramunk van 46. Jó. Akkor ennek van még valamire szüksége? Nem szükséges 20. Jó, és akkor kábelt hozzá csatlakoztatunk ehhez.
Ezt hozzá csatlakoztatjuk ehhez. Na. Ja. Na. Haha. Hát mekkora királyok vagyunk. Ez igen. És működik. Nézzük már messzebből is. Ezek össze-vissza széthordják a izéimnek. De barom jól néz ki. Az mekkora király. Ha. Bocsika, ráléptem a lábadra, paladin. Elnézést kívánok. Nem akartalak megzavarni. Azt a szélmalmot is be kéne kötnünk, nem? Nem? Nagyon messze van a kábelhez. Nem mutatja. Aha, túl messze van. Basszus. Nagyon messze van. Kéne csinálni egy... Ez mi a túró? Vegyes dolgok. Hangolzó, erősített hangszóró. Terminál. Mi van? Ez lesz az. Villanyoszlop. A nagy fajtát kéne ide berakni. Ide. Ez az. És akkor... Oké. És... Nem igaz, hogy még innen se látod. Az. Oké. És akkor kábel. Megőrít az a jövő, hogy nem azzal kell kilépni. Jó. Rendben. Gotta make sure we've got enough power. I just want to trade a few things. De hogy akarok cserélni? Azt mondja, hogy... Lásd el árammal a teleportálót. Még mennyi áramot kell ellátnom vele? Ennek is áram kell? Szükséges 20 és 23-at kap. Mi a túrót akarsz még tőlem? Termelés 10, az meg 323, akárhogy számolok. Mi a francot akarsz még tőlem? Hát, pusztuljak el. Nincs valami ötletetek, hogy még mi a túróbaja lehet ennek? Nem bírok rájönni. Itt mutat valamit. Ennél mutat valamit.
hozzá van rendelve. Oké, és akkor mi van? Nem tudok mit csinálni már vele. Ezt ugyanabban az áramhálózatba közd be, ahová sugár kibocsátó. Hát de most hova a túróba tegyem, hogy észrelje? Oké. Így már kell neki a kábel. Ezt a hülyeséget. Jó. Oké. Most elvileg meg vagyunk. Elvileg akkor meg vagyunk, igaz? Lásd el árammal a telepultált. Már elláttam árammal, hát mindjárt ketté szakítom. Mi az? Az tőlem. És leállítottam, most elindítottam. Jó. Hogy ez nem mindig termel? Rakjunk ide még egy kicsit. Ja, lehet, hogy ez sincsen. Lehet, hogy ezt is árammal el kell helyezni. Értem. Jó. Akkor kell ide még egy. Hát szerintem egy 10-est rakunk ide is. Ide is teszünk egy 10-est. Ez a baja. Közepes 5-öt termel. Rakunk ilyen nagyot. Ez az. Tényleg elég nagy plac kellett neki. És akkor azt mondja kábelt. Hozzá csatlakoztatjuk ehhez. Aztán összekapcsoljuk. Jó. Oké. Na jó. Akkor mindenki megvan szerintem. Nézzük csak. Teljesítve. Ez az. Király. Beszélünk a jó képességűvel. I wish we could, but we've only got the one frequency code. There's no way to test it without actually jacking into the Institute signal. And as soon as we do that, we've used our one and only chance. As soon as the Institute figures out what we did, and I gotta believe those brainiacs won't be caught napping twice, that code we've got is useless. Hát ez baromi jó. Let's do this. You sure? Na jó. Okay. Your part is simple. Akkor mindenféle tesztelés nélkül. I'll start scanning for an Institute signal to lock onto. Then, I fire her up and we see what happens. Hát ez volt jó. Getting cold feet? I don't blame you. Na jó, akkor most itt mentünk egyet. Illetve itt most egy rendeset mentünk. Most
Nem tudok kijönni? Okay, hold real still. I don't want any corruption of the molecular beam. Oh yeah, by the way, I figured this was a golden opportunity to find out as much as we can about the Institute, and what they're up to. Yeah, this holotape's all set with a program that will scan their network and download anything it finds. Uh-oh. Yeah, we better hurry. And don't worry about that tubing wiggling around. It's just there for decoration. Okay. Scanning for the Institute signal. Tracking RF. And... got it. Hold on to your butt. Az Franco. Ez marha jó. Oké, bejutottunk. Bejutottunk, hát ez király. Nincs itt senki? Nincs itt senki. Eltérítve. Hol a szalag betöltése? Szerintem... Na most komolyan. A macskák költészetének éjszakáját kellene betölteni. Mit szóltok hozzá? Azt szerintem azonnal mindenféle küldetés teljesülne. Ezt a maraságot. Automatizált védelem felülíró program. Mi a túrót adott nekem ez a csávó? Hogy hívták őt? Sturges? Üzenet Jacknek. Végrehajtó chip adat. Stop, tight, protector. Martin, Levi. Kasumi. Ez kurva jó. Hálózati szkenner. Ez lenne az? Hálózati szkenner. Csak az a baj, hogy ilyenkor meg sem tudom nézni, mit keresek. Szerintem hálózati szkenner lesz az. Rakjuk be a hálózati szkennert, mi bajunk lehet. Igaz? Ez az. Jó van. Oké. Szkennelés kész. Nem tudom kiszedni a holoszalagot. A szalag lejátsz. Na, teljesítettük, vagy pedig benne kéne hagynom? Adod a holoszalagot. Ja. Vissza kellene vinni azt, hogy az intézetről. Most nem most kéne itt körbenéznem, ezek szerint, hanem húznom kéne vissza? Vagy mi a franc? Na és azt mégis hogy a túrónakba csináljam? Vissza kéne mennem mellégombokba. Én és hogy a húsbánatos izébe? Hogy tudok visszamenni?
Szerezd meg a hálózati szkenner holoszalagot. Ja. Holoszalag kiszedése, hálózati szkenner. Teljesítve. Oké. Kilépünk. Adod a holoszalagot Sturgesnak. Szerintem ez ilyen bagol ez a szar. Vagy nem tudom. Nem jövök rá, hogy a túróba kéne ezt elindítani, ezt a retket. Itt nincs rajta semmi. Itt sincs rajta semmi. Ajtó bezár. Vagy a túróba adom vissza. Vissza kell juttatnom. Hát csináljuk egy gyors utazást. Nem lehet. Micsoda meglepetés. A túróba tudom visszaadni neki. Csodaragasztó. Köszi. Hello. I wondered if you might make it here. You're quite resourceful. I'm known as Father. The Institute is under my guidance. I know why you're here. I'd like to discuss things with you face to face. Please, step into the elevator. Ja, várjál, már itt van a gomb. Vészhelyzeti relé gomb. És akkor ez mit csinál? Addig jött a világon semmit. Hát ezt szart se csinál. Na jó, menjünk a liftbe. Hol a francban itt lift? Hol van itt lift? Ez lenne a lift? Hozzáférhetetlen. Ez mi? Gomb. Hozzáférés megtalad. Nem tudom megnyomni a gombot. I can only imagine what you've heard, what you think of us. I'd like to show you that you may have the wrong impression. Az én előítéletem? Semmilyen előítéletem nincs. Mindenkit ki fog nyírni. Kész. Ez nem kell előítélet. Ja igen, az előbb félbehagytam egy órával ezelőtt egy mondatot. Tehát nekem az a tervem, hogy amikor teljesen készen vagyunk a játékkal és utolsó stream lesz, az utolsó stream az arról fog szólni, hogy az írt a világon mindenkit kiírtunk. És akkor megnézzük, hogy mi történik. Tehát a testvériséget, a vasutasokat, mindenkit. És megnézzük, hogy... Ja, meg a gyémántvárost is. Mindent. És megnézzük, hogy akkor mit lép a játék.
unstable. I'd like to talk to you about what we can do for everyone. But that can wait. You are here for a specific, very personal reason. Fiamért jöttem, ja. For your son. Biztos, hogy valami nagy hülyeség fog kiderülni róla. Ez a fiam? Oh. It's stuck. Oh. Ja. Sean? Huh? Yes, I'm Sean. Sean? Is that really... Megismered a pádat? Istenem, de ez mekkora gyász. Kicsit megváltoztam, fiam. Én vagyok az apád. Sean, it's me. I'm your dad. Father, what's going on? What's happening? Sean, are you okay? You're not hurt, are you? What's going on? Father? Father! Shh, it'll be okay, Sean. I'm here now. I don't know you. Go away. Father! Father, help me! There's someone here, help me! Who is Father? Where is he? Father? Father, help me! He's trying to take me! Father? Father, help me! Sean. S923, recall code Cirrus. Fascinating, but disappointing. The child's responses were not at all what I anticipated. He's a prototype, you understand. We're only just now beginning to explore the effects of extreme emotional stimulation. Nyavajás szint volt. Please try and keep an open mind. I recognize that you are emotional, and that your journey here has been fraught with challenges. Let's start anew. I am Father. Welcome to the Institute. Te nem Father vagy, hanem valami idióta. Father? Szét fogom lőni a fejedet. Your title? Father is my unofficial title. It's what I've come to mean to the people of the Institute, just as you mean to your son, to Sean. Me? I'll make this very simple. Where is my son? He's here, in the Institute. Closer than you think. But I need you to realize that this situation is far more complicated than you could have imagined. You have traveled Most nem mondjátok komolyan, ezt and a suffered a great deal to find 50-es fazont kerestük. Well, your tenacity and dedication have been... It's good to finally meet you. After all this time. It's me. I am Sean. I am your son. Such a lószart. I know this is a lot to take in. In the vault, you had no concept of the passage of time. You were released from your pod and went searching for the son you'd lost. But then you learned that your son was no longer an infant, but a 10-year-old boy. You believed that 10 years had passed. Is it really so hard to accept that it was not 10, but 60 years? That is the reality. And here I am, raised by the Institute, and now its leader. But why? Why take a child? Why take you? Ah, now that's the question, isn't it? Why me? At that time, the year 2227, the Institute had made great strides in synth production. But it was never enough. Scientific curiosity and the goal of perfection drove them ever onward. What they wanted was
the perfect machine. So they followed the best example thus far. The human being. Walking, talking, fully articulate, capable of anything. Az a probléma ezzel, hogy oké, hogy valami algoritmus, hát mint a bogarak, hogy reagálnak ezek a bogár szintű AI-k, hogy reagálnak arra, hogy mi történik körülöttük, és akkor adnak rá válaszokat. Az addig rendben van. Na de hát emberi lelket nem tudnak beletenni a gépbe. Human-like synths. A great distinction. The Institute endeavored to create synthetic organics. Ez egy full materialista hozzáállás, úgy látom az egész. Plenty of that was available, of course. És ez probléma But it had all szerintem. become corrupted. In this wasteland, radiation affected everyone. Even in their attempts to shield themselves from the world above, members of the Institute had been exposed. Another source was necessary. But then the Institute found me, after discovering records from Vault 111. An infant, frozen in time, protected from the radiation-induced mutations that had crept into every other human cell in the Commonwealth. I was exactly what they needed. And so it was my DNA that became the basis of the synthetic organics used to create every human-like synth you see today. Nézd, összes emberi szint. Through science we are family. The synths me. Nem az atyuk vagy te szerencsétlen, hanem a klónjuk. And you've been down here the whole time? I have. Yes. I know you must have questions. Please. Anything I can do to help you understand. Kellogg. He worked for you? Kellogg. He was an Institute asset long before I arrived here. It wasn't until I became director that I learned of all the things he'd done. What kind of man he was. You knew the man was a psychopath, but you used him anyway? Would you have preferred that I turned him loose on the Commonwealth? At least keeping him on a short leash kept the collateral damage to a minimum. The Institute took advantage of Kellogg's vicious nature. I will freely admit that. Institute technology prolonged his life, and his usefulness far beyond any normal human lifespan. He never failed the Institute, but his cruelty became more apparent with every completed objective. I won't lie. It's no coincidence your path crossed his. It seemed a fitting way to allow you, us, to have some amount of revenge. What else can I say to ease your mind? Simán kinyírhatott volna a Kellogg. Your mother. She never got to see you grow up? Yes. What happened to her was... I've gone over the records of the incident, of course. It seems her death was an unfortunate bit of collateral damage. Járulékos veszteség? Collateral damage? Is that all she was to you? I forget that it's been such a short time for you. I don't have any direct memories. And I've had my entire life to cope with the loss. Has it always been easy? Of course not. But I've done my best to move on and live my life. For many years, I never questioned who my parents were. I accepted my situation, and that was that. With old age comes regret. And asking what if more often. But what matters now is that you and I have a chance to begin again. What else can I say to ease your mind? So you're in charge of the Institute? I am the acting director, yes. I spent decades working to reach this point. It's a responsibility I take very seriously.
The Institute. It's important. It really is humanity's best hope for the future, no matter what those above ground might think of us. Fentiek? Akkor ezek szerint lent vannak a föld alatt. But, Director? Why you? I was the most qualified for the position. Obviously. I've lived my life within these walls, dedicated to science like every other member of the Institute. My hard work has paid off. Ultimately, the Commonwealth has nothing to fear Egyre jobban félek tőle, hogy ezt is ki fogjuk nyírni, pedig ez a saját film. I know I can convince you of that. Just give me time. I know there's more for us to discuss. But the Institute is on the verge of some important breakthroughs. Your presence would be appreciated as we approach them. I've been a part of something amazing here. I've helped to build a life for myself and the people of the Institute. And now, after all these years, you have an opportunity to help with that. Doesn't that intrigue you? Isn't that what you want? Itt maradni? You want me to stay here? In the Institute? Yes, that is what I propose. Is it so hard to imagine? The Institute can provide a better life than anything above ground. You've been in the Commonwealth. You've seen what it's like. I assure you that you are better off with us. Hát most mi a büdös ló? És azt nem tudom, hogyha elfogadom, akkor... I hope you're not too overwhelmed. I don't know what to do. I realize that. It's why I'm trying to help you. I hope that you can see that rationally. The Institute is the only thing left in the world that is worth being part of. I simply ask that you give the Institute, me, a chance. A chance to show you what I've been telling you. We really do have humanity's best interest at heart. Will you take that chance? Tudunk csinálni gyors mentést? Tudunk. Sőt, rendes mentést is tudunk csinálni. Elfogadjuk, ezt nézzük. Thank you. The Institute is now your home, as much as it is mine. Please take some time, get to know it. Meet the people you'll be working with. You'll want to introduce yourself to the division heads. Dr. Fillmore in facilities, Dr. Ayo in SRB, Dr. Holdren in bioscience, and finally Dr. Lee in advanced systems. They've all been notified of your arrival, of course. Meet them, and then we'll discuss what comes next. Aha. Tehát a CIT romok alatt vannak. Aha. Jó. És akkor soha túlra kéne mennem? Most beszélnem kellene velem még egyszer? Mi az szar ez? Nem értem. What do you mean by suspicious? I mean, like dodging my questions. No, nothing to report, sir. If I see something, I'll be sure to come right to you. Majd itt is lehet lootolni.
Hol a túróba kéne? És miért nem mutatod, hogy merre van, lent vagy fönt? Ott van lent valami. Jó, ez alatt van. Oké. És itt merre? Még mindig lejjebb. De túróba tudok lemenni innen. Ez már nem akar itt tőlem semmit. Ezzel be tudok menni. És meg fölöttem van. Hát ez baromi jó. Ezt a hülyeség. De ez a nagy lift. Ez nem jó nekem. Ez teljesen fölvisz. Ó, édes Jézus, légy vendégünk. Hogy a túróba tudok oda lemenni? Menj már innen, te szerencsétlen. Sean, about this synth. You mean the child? It's a fascinating project, really. There are issues to be solved, of course, but we've made remarkable progress. Why build it to look like you? We've advanced the technology behind the synths to a point where this struck me as an interesting variation. A new angle, if you will. Modeling it after myself seemed only natural, what with the Institute's records and my genetics and physiology. I'll make sure it's brought back online in the near future. You'll have an opportunity to interact with him further. But I'll admit I'm curious. As a parent looking for a child, looking for the younger version of me. Mi van, te beteg állat? Do you think you could Nem kell baszki egy izé. like you would a real boy? Műember, műgyerek, hagyjál már. I don't need a synth. I found the real Sean. Yes, but not the Sean you were looking for. In some ways, the synth is far closer to what you expected. I wouldn't claim to know everything Hát you're biztos, feeling. mert az lehet, hogy nem akkora barom, In mint some te. small way, the boy's Az presence könnyen can help. előfordul. I hope you'll keep an open mind. Már mindjárt megőrzöm a nyitottságodat. Tarkon váglak mindjárt. Akkor egy hülye lett a fiunkból. Még hogy egy gép helyettesítheti. Ezt a baromságot. Ez azért nem egy házi állat, hogy majd helyettesítem. Egy robotta. Ezt a fasságot. Ez mi? Ez érdekes. Elég sok érdekesség van, egyetlen probléma, hogy nincs ceruza mappa. Köszi. Hogy tudok lefelé menni? Nem hiszem el, komolyan mondom. Hogy tudok lefelé menni? Na végre. Hát ezt nem hiszem el. Ennyi ideig Almost done. találgatnom. Just need to tighten up this primary drive servo. That's a Hey, Doc. They weren't I don't kidding. know. You really are. Most of them have lasted Well, long I'm- past their projected I'm lifespans. Allie If you ask Fenner. me, You can they think were of me built as the pretty well. Institute's chief engineer. When Father told us about you, I could hardly believe it. You've been through so much. I think most people would have just given up. If you don't mind my asking, what was it that kept you going all that time? I just wanted to find my son and keep him safe. Now that you've found him, I hope you're proud of the great man he grew up to be. Persze.
I'll give you a quick rundown of the facilities division, and then I'll answer any questions you might have afterward. As you might guess, we keep the Institute's mechanical and electrical systems running smoothly. We maintain and Új upgrade all of the erőpáncélt systems that szeretnék. make it possible to live and work in Fejlettebbet, mint place ez az like this. X01. There's a lot of machinery behind these walls that recycles the air És and hard water megvan. and provides power to the laboratories and Akkor nem lesz The work akadálya, we hogy do might kiítsam az not be as egész exciting as some of hóbelevancot. the other departments, but it's at least as important. So, Persze majd csak a now that végén, you're ahogy here and you've spoken to megbeszéltünk. Father, does that mean you're on board? On board with what? The Institute, of course. Sean implied you operated on a level, if not equal, and at least similar to the rest of us. Curious. If there's anything else you'd like to know about the Facilities Division, I'm happy to discuss it. Mi? Who built this place originally? Has it been here long? The construction of the Institute is the work of generations of scientists. The original survivors of the war, our progenitors, took refuge in the basement of the old Commonwealth Institute of Technology. Over time, their sons and daughters dug deeper into the earth and built increasingly sophisticated habitats and laboratories. It's a process that's still going on today. Even now, we're digging out tunnels for new facilities and infrastructure. Just think what this place will look like 100 years from now. I hope I'm there to see it. I can't argue with that. Even so, I'm ready to see the full Gen 3 roll out. There we go. All set. Unit, you can return to duty. Dr. Fillmore, Hi there. Something I can help you with? it must be a challenge to meet the power demands of a place like this. Absolutely. We scratch and scrape for every precious ounce of voltage that we can. Over the years, we've learned a few tricks that help supplement our power budget. When necessary, we can tap into select sources on the surface. Fortunately, Advanced Systems is always working on new solutions to generate more energy. It's a good thing, too, because the demand is always increasing. You don't even want to know what a single use of the molecular dematerializer consumes. Thanks again. Of course. We're all looking forward to working with you. Tesszük a fegyvert egyelőre. Jó. Ez itt micsoda? Itt lesz a biotudós. You had time to examine my latest reports on batch 274? Not yet. I've been reviewing Father's plans to expand our operations at Warwick. He's eager to get that going, so I've had to put everything else to one. I wonder how the Warwick family is So doing. good to have you here. Young Dr. Wally must be Clayton close to Holden, 10 years old. head of the bioscience division. Remarkable I that any can't child wait for can you to see the survive work for we're so doing. long up there, don't you It's think? truly amazing. Like what? I was just about to explain that. As the name implies, the Bioscience Division specializes in fields of studies such as botany, genetics, and medicine. Our most important directive is to ensure the health and well-being of everyone in the Institute. To that end, we cultivate highly specialized breeds of flora for use in food and medicine. We've even started to explore the idea of synthetic animal life. You probably saw the gorillas. They're really just a pet project at this point, but the potential is exciting nonetheless. The gorillas are synths too? They are indeed. Judging by your reaction, we've done a good job making them seem lifelike. The initiative is still in its early stages, but the prospects are very exciting. I'm sure I've taken up enough of your time as it is, but I have to ask, have you decided whether you'll join us? De ne érdeklődjél. I'm not sure how well I'll fit in, but I'd like to give it a try. Great. I was hoping you'd say that. In any case, I imagine you'll want to continue looking around. Or, if you prefer, I'd be happy to answer any questions you might have. Is there anything I can do to help out? There might be. Tell you what, you get settled in, and check back with me later. I'll see what I can find out. Dr. Holdren,
Anything I can help you with? You mentioned medical care. I might need that from time to time. In that case, you'll want to introduce yourself to Dr. Dean Volker. He's our top biologist and also serves as the Institute's resident physician. Dr. Volkert works in the infirmary. Just pay him a visit whenever you need to. You won't find better medical care anywhere else in the Commonwealth. I'll promise you that. Hát ez marha jó. Ja, itt vannak a gorillák. Dr. Holdren's synth gorilla project is showing promising results. You're here. Glad you made it. Hát elég inger szegény környezet szegényeknek. Na, menjünk. Megkeressük ezt a doktor akár... a doktor Frankensteint. Supplement 77 has been discontinued? That is correct. That was my favorite one. Can't we keep it a little longer? I will be happy to forward your request to the Bioscience Division. In the meantime, please feel free to enjoy. Na nézzük hát, ha meg tudunk pattintani valami jó kis fejlesztést. She's been at it for over 2 hours. What is she even testing? Nothing. At this point, she's just doing it for fun. Fegyver. Excuse me, doctor. Ah, it's you. You're here then. Yes, I know who you are. We all do. While I'm sure Father is very happy that you're here, I do hope it doesn't interrupt our work. What is it you're working on? Advanced systems, special projects. You've seen the boy, Synth, already. We've been hard at work on him for quite a while now. Oh, before I forget, let me see that Pip-Boy of yours. I've been told to install a courser chip in it for you. Father's orders. You're to be given full access, with the ability to relay in and out of the Institute at will. Thank you. I'm sure that'll come in handy. Given that the relay is the only way to access the Institute, handy is something of an understatement. In case the significance is lost on you, you'll be the only one here with that kind of access. If nothing else, it should demonstrate the amount of trust Father has placed in you. Now, unless there's something else, I really do need to get back to work. Is everything okay, Dr. Lee? You seem pretty tense. Yes, things are... It's fine. I'm sorry, I don't socialize much. I prefer to focus on my work. De én még nem fejeztem be a domát, Csikó. I'd like a progress report on your division, if you don't mind. Taking your new appointment in stride, I see. Very well. We've shifted resources off of other projects, like the Child Synth, to focus on Phase 3. I'm hoping that the above-ground efforts are successful. I understand those depend heavily on you. Na most mi van a Pip-Boyommal? Hogy a fenében van 11-es erőm?
Amikor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-as az erőn. Hogy a francban van 11-es? Az érzékelés az 6, igen. Az 6. Hát ez érdekes. Akkor ezek szerint, amit fölveszek cucc, ilyen legendás vaszkok, azok akkor növelhetik 10-nél többre. Na jó. Oké. Akkor nem tudom, hogy megbuherálták-e már a pitbolyomat, de menjünk tovább a másik fickóhoz. Na, lassan 4 óránál tartunk. Hát ebből nem lesz Far Harbour ma. Szerintem. Ez majd legközelebb. Ezt az intézetes cuccot, ezt még szeretném egy kicsit. Most lefelé van, vagy felfelé, vagy merre van ez a szar? No visible reaction to K-14 compound. We'll start you know the protocol, sir. The dosage authorized personnel. So Dr. Ayo thinks he can hide in his office, does he? Well, you can tell him that I intend to speak to Father about it now. Seriously thinking of heading over to robotics to knock some heads together. What now? They're dragging Always be vigilant. targeting package We upgrades have I many asked for. enemies. Maybe I should take some courses with me. Send a message. Please don't. There's enough friction as it is between us and pretty much all the other departments. You going soft on me, Alana? My methods get results, and they will this time as well. You'll see. Itt nagy buherálások mennek szerintem. Az nagyon kényelmesnek tűnik ez a szék itt. Itt ez az agykiszedős cucc. Az frankó. Na hol vagy? Az előbb még itt voltál. Our armor is sturdy enough, but it limits your mobility. Na te ne aggódjál azon, hogy engem mi a korlátoz, vagy mi nem. Aha. Az igen. Váltógránát. Hát ezt belútolunk, intézeti pisztoly, az nem kell. Fúziós cell. If you see any suspicious synth activity, report it immediately. Mi van? Hi, Doc. So, here you are. Justin Ayo, Acting Director of the Synth Retention Bureau. I'll be upfront with you. Most We're miért going to be beszélsz keeping a close oldalra? eye on you for the near future. Despite your relation to Father, you're a bit of an unknown quantity. I'm sure you understand. There won't be any issues, will there? Semmilyen probléma nem lesz. Ne aggódjál. Te leszel az első, akit fejbe I'll be lőlek. honest. You're an outsider. The first outsider to be allowed access to the Institute in quite a long time. Azt mondja, hogy... There's little precedent for this situation, so it's only natural to take extra precautions. Célkereszt. It's nothing personal, I assure you. Hogy elkezdem a mészárlást itt az intézetbe, téged foglak fejbe lőni először. Our primary responsibility is the recovery of escaped synths that are hiding among the human population on the surface. Why would synths want to escape? Synths do not want. They might look like human beings, but they're machines. As to why they're escaping? That matter is currently under investigation. Our main instrument is the Courser, a third-generation synth assigned to operate on the surface. Coursers hunt down and reclaim synths that have escaped the Institute. They are highly self-sufficient, trained in combat, infiltration, and tracking. In a word, our Coursers are relentless. But I gather you know all this, since you've encountered them already. In fact, I'd very much like to know how you defeated it.
If there is some defect in courser combat programming, then it must be identified and corrected. I suppose I'll have to ask robotics to perform detailed diagnostics on the entire production run. As if we don't have enough problems. Now, unless you need something else, I'll get back to work. If you're the acting head of the SRB, who are you filling in for? Dr. Zimmer holds that position. He's supervising the retrieval of some of the more high-profile units. In his absence, I keep things running smoothly. Justin. Yes? What do you need? You mentioned that coursers undergo special training. Tell me more about it. The SRB constantly monitors our Gen 3 synth population, looking for specific traits. Those who show tenacity, fearlessness, and independence undergo a rigorous training regimen. We teach them armed and unarmed combat, investigative techniques, psychology, and mechanical skills. Those who pass a final evaluation become coursers. The rest have their memories wiped and return to their former duties. Dr. Ayo. Yes, what is it? I'd like to know more about the synth reclamation process. Fine. Once a courser has located a rogue synth, it uses that synth's recall code to wipe its memories and render it inert. We then begin the delicate process of restoring the neural pathways to their original configuration. In those cases where the procedure is successful, the synth returns to duty with no memory of its time on the surface. All too often, we're unable to repair the damage and are forced to dispose of the unit entirely. Hát ez fasza. Fúvó eszköz. Kiégető. Az meg mi a túró. Fúvó eszköz. Mi is volt a kis csaj az előbb, ami 98-as? Nem? Aha. Itt vannak az árulók. Cricket, Tommy Lonergan. A szemetes Karla! A rohadt életbe. Meg a Henry Cook. Az igen. Jó. Hát ezeket ki fogom iktatni. Na jó. Oké. Good to see you. So much research, so little time. Dr. Watson can be a little obsessive when it comes to rules and policies. Power armor is effective, sure, but it's hardly efficient. Hát attól függ, hogy mire szeretnéd használni. Arra, amire te arra valószínűleg, hogy nem túl hasznos. Rumor is, if the robotics division was a little more careful, we wouldn't have synths trying to escape. Ez a nagy veszekedés emberek. Na jó. Oké.
Akkor menjünk innen kifelé. Valami csattanosra várnék itt a végére, és akkor az lenne a vége a streamnek. Most már lassan 4 óra eltelik. I hope I'll prove a useful test subject for you, Doctor. Na olyan hova a túróba kell menni? The Institute's a big place. It might take a while to learn where everything is. Allie. Hey, what do you need? Halió, azt mondja. Halió. I'd like to know about the people in your division. Of course. Dr. Lawrence Higgs is our mechanical engineer. He oversees the major life support and security systems. Power distribution is Dr. Evan Watson's area of expertise, and Dr. Newton Oberly is in charge of food and housing. He coordinates with bioscience to ensure that our meals are balanced for optimal nutrition. We also make use of a number of synth units for low priority maintenance and labor. Ki volt kerázva a hölgyemény. Na most mi van? Hol van? Remember to keep unnecessary power consumption to a minimum. Don't recharge unless your primary levels are below 2%. Also, if you haven't patched your navigation software, do so after this meeting. The last thing we need is more synths bumping into walls. All right, that's all for now. You can resume your duties. De creepy. Azt a rottál. Itt föl tudok menni? Ja nem, ez a robotika. Mindegy, nézzük meg. Theoretical limits are made to be broken. Jó van. Szerencsére. Everyone's excited about the new synth project. Ho. Az igen. Így rakják össze. Az van. És ezt nem tudom kiszedni belőle? Nem. Én nem tudok kattintani. Ezeket meg tudom. Nem tudom, ezek mire jók, de eladni a fülőt, az már biztos. Mikroszkópot nem tudom megkattintani. De mi ez, olyan bakta folyadék, vagy mi az? Gyártási menetrend. Menj már! Jelenlegi projekt. Szintetikus látóidegek. Aha. Motorikus reflex válaszidő. 7%-os javulás. Célzó szoftver. Frissítése. Rutinellenőrzés. Az a 88-as volt a csávó, akivel beszéltünk az előbb. A legelején, amikor bejöttünk. Projekt.
Egyre jobban pattannak meg a szintek. Aha. Az marha jó. Ja, vannak ezek a teljesen robot kinézetűek fönt. Rögtön első ránézésre meg lehet állapítani, hogy azok a szintek. Ezeket le akarják cserélni ezekre az emberszerűekre. Hát ez baromi jó. Hát ez király. Tehát simán a szemével látni fogja, hogy hova érdemes lőni, és célon tudja tartani a cuccot mindenféle gond nélkül automatikusan. Hát ez baromi jó. Nagyon örülök. Nehezebb lesz őket megölni. Fantasztikus. Fantasztikus ötlet. Quentin is such a liar. How would he know what the surface is like? He's never been up there. De hülye van megcsinálva ez a szar. Na, megint nem találom, hogy hova kéne mennem. Az E fölötti szobába. Ide be. Hol van? Megőrít ez a szar. Hogy itt ül! Oh, now that you've had a chance to see utána megszólalni. What do you think? You've got technology here that I never dreamed possible. It's amazing. I'm glad you can appreciate what we've accomplished. None of it has been easy. Ultimately, all our knowledge and resources are focused on a single goal. The goal is best summarized by semmi köz az emberiséghez, a szerencsétlen. Redefine. Unfortunately, no advancement comes without occasional setbacks. As remarkable as our synths are, they can be dangerous without proper supervision. The superior synth mind and body attempting to wrestle with something approaching free will can be a recipe for chaos. What do you mean by proper supervision? I mean that while they are here in the Institute, fulfilling the purpose for which they were designed, our synths perform admirably. As you're about to see, however, they can become unpredictable when set loose. A rogue synth has taken over the raider gang at Libertalia. His memories have been erased,
and his identity altered. He believes he's a man named Gabriel. Under his leadership, the Raiders have taken many innocent lives. I've dispatched a courser to Libertalia. I'd like you to join him and reclaim that synth. Who erased his memories? And why? Those idealistic radicals who call themselves the Railroad are behind it. We'll deal with them in time. But right now, the priority is to reclaim that synth before more harm is done. Now you should get moving. Many people are in danger, and a delay could cost lives. Na jó, ez lesz az utolsó. Most még nem mutatja, hogy hol van ez a szerencsétlen végrehajtó. Ott kell... Aha. Ide kell mennem. Onnan Hamtrak partra. És működik. Beszarás. Jó. Tehát ott bentről az épületből is tudunk mászkálni bárhova. Ez jó. Ez király. Ez franyó. Na ezt sosem fogom megérteni, hogy ahhoz, hogy teleportálni tudjak, mindenféle szütyöggép kell. Ezt nem akartam összeszedni. I'm ready to move in, sir. You must be the courser I'm supposed to meet. Yes, sir. Designation, there's someone else here. Enemy sighted. És miért az a izé van nálam? Na jó. Ez itt ki? Ez a intézet is sávó. Testvériségi írnak.
De most ez most miért jó? Most ki kéne írtam? Ezt nem teljesen értem, hogy ez most miért jó. Segítenem kéne neki, vagy mi a túró? És a saját testvéreimmel lövöldözzek? Jó, vagy hülyeségnek hangzik. Van akkor, hogyha megpróbálom megpattanni minden. Azok mi a szar? Mi az? Valami nem stimmel, mert jön velünk végül. Ez érdekes. Na nézzük, jön velünk a csábó. Jön velünk? Ott van. Remélem nem én hozom a nyakára ezeket, testvériséget. You must be the courser I'm supposed to meet. Yes, sir. Designation X688. I've already neutralized the perimeter guard. Just give the word and we can start the assault on the main flotilla. What do we know about this synth, Gabriel? Designation B592 is holed up in the shack on top of the upended cargo ship. He's probably got his best fighters with him, so we should plan on heavy resistance. So, are you ready to go in? All right, let's go. Right behind you, sir. Na jó. Azt mondja, hogy hova a túróba kell menni. Aha, itt van nem messze. Jó. Akkor gyerünk. Nem egészen így gondoltam. Nem látta senki, nem vettétek észre. Senki nem látta. Na. Szóval. Ezt akartam csinálni. Hanem valami ilyesmit. Azt mondja, hogy... Hát ezt nem hiszem el. Ez most már tényleg a vége lesz, mert már fáradok. Ott van a híd. Francba. Ott van a híd. What the fuck was that? Shoot him! Shoot him all! Na a franc. Például az itt engem atommal.
Hát azt Frankónál találtad, barátom. Ez nagyon gyenge volt. Hogy nem találtad el? Ez a vac, ez egy rakásszal. Ez hol működik, hol nem. Na bújjál már elő. Ez az. When will they learn? Persze, még híreli is magát. You call this a fight? Hogy már kitaláljad. Az ott meg mi? Sem. Jó. Ó, bocsi. Én kérek elnézést. Something's out there. Think you can hide? Over here! Persze. Persze, dákózni. Olyan dákó fia. Dákó Malfoy. Hagyjál meg. Van nálatok valami? Fúziós cella. Ain't personal, just you or me. Ne aggódjál, mindjárt megyek. Mindjárt megkapod a jussodat. Na, hol vagy? Itt vagy? No. Valamit, mintha mondani akartál volna. De nem teljesen értettem. De talán most már okafogyottá is vált a dolog. Na, tudok itt fölmenni? Itt még lenne valami piros. Ott lent. Mi az az én emberem, mi? Mire lő? Mire lő? Jó, ide alám. Na jó, azt nem látom.
Hold up a moment, sir. There's something important I need to tell you. What is it? I'm going to give you B592's reset code. If he hears the code phrase, it'll reset his cognitive processes and make him docile. You'll need to say B592 initialize factory reset, followed by the authorization code Gamma 71 Epsilon. Once he's shut down, I can transport him safely back to the Institute. What do you mean by reset his cognitive processes? Put more simply, the recall code will render him unconscious even while he's still standing. That's all, sir. Ready when you are. Aha, ott van egy mini atom. Na jó, menjünk. Hát erre marra kíváncsi leszek. Úgy fogom leállítani. Egyszerűen lenne szétlőni, nem? Na mindjárt meglátjuk. Well done. By your gear, I'm gonna guess you two are agents just like me. So, made it to the top. Is the Institute so desperate for resources that it's stealing plunder from honest, hard-working Commonwealth gangs? How much plunder have you got? Ah, so you are here for Loot then. What are you doing, boss? We can take these guys. Keep your mouth shut! I know what I'm doing! We got a modest little stash. I'll tell you what. Give it to you. Freely, if you walk away afterwards. What do you say? Do I have your word? And if I refuse? That's the way you want it? Then let's finish this! Gamma 7. Nice work, sir. I'll take the synth back. This is X688, ready to relay with reclaimed synth B592. When you turn up, you're dead. Na jó. Én itt úgy emlékszem, mintha lett volna egy... Scared, huh? You shouldn't. Egy erőpáncélnak lennie kellett volna itt szerintem. Emlékeim. Én jártam itt enélkül a... Szerintem jó lesz ez az Operations. Nem. Tévedtem. Ez király. Tehát mindegyik nulla volt. Egy. Got it. Szóval... Nekem minden hiányzik valami. Aha.
Ezt a mini atomos csávó. Ilyen közelről rám lőtt a mini atomot, hát ez hülye. Na azért. Nem látok máshol. Azt nem tudom, hogy hol lehet az erőpáncél. A kapitány kabinjában nem volt, az biztos. Na jó, mindegy. Na jó. Azt mondja, hogy hova kéne mennünk. Térj vissza az atyához. Visszaadjuk a holoszalagot a csikó csávónak. És akkor itt befejezzük mára. Ennyi lesz a mai küldetés vége. Na, először is itt leadjuk, ami nem kell. Jó. És akkor menjünk. Hol a sturges? Gondolom itt lesz. Ja, nem itt van. Szavasz aranypötyű. Presley. Hey, Presley vagyok, hozzád beszélek. Well, all right. I'll start digging into this and see if I can make heads or tails of it. What do you hope to find? Whatever the Institute doesn't want anybody to know. All the good stuff on here is going to be encrypted. So the first job is to see if I can crack it. After that, well, I'll have to see what I've got. There's no telling what we might have grabbed off their mainframe. Na jó, nézzük, hogy mik vannak még. Jó, ez hülyeség. Ez a Far Harbour-os. Ez is.
Ez is Randolph menedékház szerintem. Na jó. Ennyi volt, gyerekek. Most már nagyon le vagyok lassulva. A 4,5 óra. Hát azért az elég meleg szerintem. Ja, okés. Megyünk rendbe rakni a páncélt. You know what? Since I'm feeling swell. Look at you here in sanctuary. Prepared for the future. I really should study my mind. Na. És akkor a nappali fényben is megmutatom a cuccost. Azért ez már valami. Végülis ma szereztünk egy 2 fullosat. Azt szerintem király volt. Itt meg az új gépezetünk. Szerintem ez is barom jó lett. Na, itt a vége, fuss el vére mára. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. A fiúknak is, akik benéztek. Jaj. És hát a VOD nézőknek természetesen hatalmas puszi és pacsi. És akkor valamikor folytatjuk a szintes vonalat is, ezt az intézetest is, meg a testvériséget is, és esetleg a Far Harbourba is vissza fogunk majd nézni. Meglátjuk, hogy hogy alakul, meg hogy a 2 stream között mi az, amit kisebb küldetéseket le tudok tudni, hogy ne legyen ilyen hosszú a lista, amiből válogatni lehet. Na, jó éjszakát mindenkinek, puszi pacsi, sziasztok, hello hello!